Oké, megyünk. Csi. Azt vártam egyébként, hogy mikor fog elindulni a YouTube stream. Szóval szevasztok. Hello there. Oké, megyünk, teljesen jó. Szóval, we are here once again. 8 percet ír itt a PC Gaming show-nál. Jól értem a címet? Igen, jól értem a címet. Ugye ennél van az egyébként, ami egyedibbé teszi ezt az egy adást, tehát jelen esetben az, hogy amúgy hát, hivatalosan is mi az? Partner vagyok úgymond, vagy mi? Nem basszák meg a seggem, kaptam pár infót egyébként, amiről mindjárt fogok is beszélni a PC Gaming show-val kapcsolatban. Egy dolgot még meg akarok csinálni egy fél pillanat. Hogy refreshelem a chatet. Hát, ha így működni fog ugyanúgy. Cső, már többet streameltél a héten, mint Norbi. Fuck yeah. Jó, mondjuk amúgy nem streameltem volna ennyit, hogy ha nem videójátékos bemutatókról lenne szó. Yes. Szóval, ahogy a VR-os srácok még nézik tovább a streamet, abba belenéztem, hogy ők most mit néznek, hogy nézik, mit tudom én. És már ez nem ők. Ó, az FGS-ad is megy, nice. Itt 35 aktív van, hát léptél nézi, van, ez kicsit furi. Az Xbox-nál még, vagy a Game Awards-osnál maga az Xbox cuccnál még amúgy most is nézik. De az engem jelen esetben annyira nem mozgat most. Majd max visszanézem egyébként. A VR-os srácok meg egész sokáig, vagy na, mi ez? Elég sokat beszéltek a stream elején. Tehát egy ilyen... Most mi voltam, hogy 1.40... Hát ők is beszélgettek azért egy ilyen 20 percet. Kb. A streamen, lehet, hogy ők is ott elmondtak, hogy meddig nézik, lehet, hogy ezt is majd nézik. Az Outer Worlds 2 miatt. I don't know. Nem tudom. De ja. Ez van. Szóval. Annyit tudok jól csinálni, alapvetően, hogy átálltok ide a reaction cucc, nem, majd akkor váltok át a reactionra, hogyha már ténylegesen egy perc van a hátra, vagy mit tudom, addig is legalább lesz egy kis zene a háttérben. Meg aki esetleg utólag fogja megnézni ezt, mondjuk nem azt nem mondom el, mert amúgy ez ki lesz úgyis vágva. Prediction-nak, maga amiket felírtam, ugye, hogy miben másabb egyébként, hogy ez tegnap is volt egy kérdés, ugye Barna által, és ezt nem azért mondom, mert jaj, miért kérdezel ilyet, hanem inkább most úgymond most megnézem a kérdést. De már itt is az van, hogy starting soon. Jó, akkor átváltak. Mégis csak átváltak, sorry. Így. Szóval, abban másabb a PC Gaming Show, hogy ez inkább ténylegesen csak a PC-re jövő játékokat mutat be első körben. Tehát amúgy azt értem fel, hogy a PC Gaming Show többnyire PC játékokra épül, persze a zöld vagy két csapat játékai is megfordulhatnak, tehát inkább kevésbé lesznek triplaa címek, és egy több indie játék jelenik meg, mint így bemutatás jelleggel. Lényegében ennyi, hogy több inkább PC-re alapuló játék lesz bemutatva, bár egyébként ezek lassan kezdenek egybe mosakodni, szóval mindegyik igazából. Na végre! Elkanzolassak am I right? Így van. Egyébként azért alapból ugye, mivel hogy említettem, hogy most partnerként vagyok, egy co-streamerként, mondjuk inkább csak így. Közben elnézek mindjárt a Discord, ez nem... igen, itt vannak ők is. Igen. Visszatekergettem gyorsan, hogy mire mit reagáltak, amit úgy hirtelen megtaláltam. Szóval, hogy nem kaptam úgy e-mailt, de viszont lehetséges az, hogy ki request, wait a minute, igen. Ja, ez más, oké. Egy fél pillanatot kérek szépen, csak hogy hát kaptunk valami új infót, de nem feltétlen, oké. Nem csak ezt akartam megnézni. Szóval, amúgy kaptunk hivatalosan is egy e-mailt, amiben meg lett mondva pár játék, hogy mik fognak megjelenni, vagy hogy milyen formában, stb. Vagy
vagy hasonlók, meg hogy milyen cégek fognak játékokat megjelenítetni itt, ezen a showcase-en, és felírtam egy párat, akiket már láthattunk egyébként az elmúlt napokban, illetve hát valamilyen szinten újdonság is lehet. Egyébként az Aspire-ral kezdtem, akiktől valamilyen remake várható lesz, vagy remaster. Ebben nem vagyok még biztos, én úgy örülnék egy KOTOR-nak, egy Star Wars Knights of the Old Republic-nak. Igen, utána pedig egy Blumhouse Games, ugye tőlük már láttunk mostanság játékokat, nem írtam föl konkrétan egy címet sem. Ne hiteges, bárcsak lenne. Amúgy van telefonra is KOTOR, csak mondom, ha érdekel valakit. Szóval ugye horror játékokat adnak ki a Blumhouse-ék. Igen, tehát ők egy ilyen újdonső, tehát egy olyan cég, aki lényegében csak ezt, tehát az Alan Wake-es sztoriknál volt valami még, amikor megjelent a második rész, akkor itt volt valami ezzel kapcsolatban. CCP Games, ugye tegnap is jelen voltak, ők az EVE Online-nak a fejlesztői, valószínűleg az EVE Frontierről és vagy az Echoes-ból fogunk valamit kapni. A Lost Riftről is kaphatunk új játékot, ami lényegében a People Can Fly csapatának egy új túlélő játéka, egész faszán nézett ki egyébként, amennyit láttunk belőle. A Ubisoft is itt van, mint hát kvázi partner, de nem tudom, hogy mit mutathatnak be. Most az Xbox-nál nem mutattak semmit, az fix. Igen. És ugye a Krafton is itt van egyébként, mint partnercég. Lehet, hogy kapunk valami újdonságot, ezért ők is dolgoznak elég erősen, meg elég komolyan a háttérben. Lehet, hogy az Inzaihoz kapunk valamit, vagy esetleg a PUBG-hoz kapcsolódó játékhoz valamit kapunk esetleg pluszban, vagy az új ténylegesen új készülő játékukhoz, aminek nem tudom mi a neve hirtelen. Pedig még talán beta teszthez is kaptam hozzáférést. Miért megkeresem a játéknak a nevét, hogy hát ha... A Prológ, azt hiszem az volt a játék, hogy Prológ. Lehet, hogy abból is kapunk valami új információt, de ezt sem mondom 100%-ra, annyit tudok tényleg mondani, hogy ezek, akiket most felolvastam fixen itt lesznek, mint partnerek. Tőlük várhatunk infókat. Mit tudom, azok a növénye mögötted? Van bent? Igen, van bent. Ez tart egyébként életben már napok óta. Nem tudom, hogy egy... Akkor ezek szomorú, hogyha tényleg egyébként meg egy fél óra mire fog kezdődni ez a cucc. Fallout 5 in this fun. HL3 az. Egy fél pillanat. Akkor fogok félni amúgy, hogyha ténylegesen egészkor fog kezdődni. És amúgy igen, bazd meg 9 PM CEST. Faszom. Addig mit csináljuk abban a fél órában? Még lehet, hogy elszállok akkor gyors mosdóba. Vagy lehet, hogy nektek is ezt tanácsolom. És szaladjatok el még mosdóba, meg... Mehet a vin, na! Faszom. Nyomok egy olyat, hogy... kicsit kifogyott minden, egy másodpercre. Nem tudok írni.
Miért nem lettem úgy vastag betű? Ha? Na mindegy, nem lett Montserrat. Ott is a számláló. Amúgy most már igen. Eddig nem volt itt. Most került ide amúgy. Tényleg? Ja, egy perce. Tehát mire én ezt elkezd... Igen. A kurva Isten, bassza meg! Van ez a öreg párcsak, aki ezt mondja. Jó, addig annyit tudok mondani nektek, hogy én átszadok gyors mosdóba. Legalább most egyébként ezt megtudtuk, hogy ez így van, és nem fogok a stream közben olyan dolgokat tenni, amit amúgy megbánnék. Amit a Ferenc pápa alá... Azt igen. Már ezt megkeresem gyors, várjál. Hello, itt vagyok. Ferenc pápa... Még jókat keresek rá. Itt van. Csíksom jól. Ferenc pápa viszont az első, aki Erdélybe is ellátogatott. Ezzel a magyar mondattal köszöntette Ferenc pápa a magyar... Olyan dolgokat, hogy a lábam közé fosnék például, hogy csak egy példát mondjak. Abszolút cinema. Keci. Na mindegy. Kurva Isten, bassza meg! Azért jó, mert pont pápa is ezer vicces, hogy Istennel káromkodik. Istenem. Jaj. Jó. Ti is hozzatok srácok nasit, meg stb. Én is hasonlóképpen fogok tenni. Meg átadok mosdóra. Viszont ha ez PC exkluzív, akkor több esélyem is lesz visszatalálni. Igen. De az a baj egyébként... baszki. Nem várom a keddi napot. Még azon egyébként, hogy itt ugye indibb címeket kaphatunk. Lesznek itt nagy dolgok, tehát amúgy tavaly is egész nagy, és tényleg olyan játékok voltak, amik úgy megleptek, hogy pont egy pcgaming show-n voltak. De a tavaly ez más volt egyébként, a tavaly ez egy 10 éves pcgaming show volt, tehát azért lehetett több, meg tehát a 10 évességük miatt lehetett, hogy több nagyobb címet is bemutattak összességében. Nem hallatszik be az utcazaja kintről? Most jut eszembe, most hallom rendesen, teljes hangerőn és kibaszott hangos. Amúgy. Szóval, hogy igen, nem hallatszik, nice. Szóval, indibb címek lehetnek, meg hasonlók, de nagyobb eséllyel lesz olyan játék egyébként, ami nektek is jobban tetszeni fog. Nem feltétlenül ilyen nagyon hardcore gémekre kell gondolni összességében. De, ja. Na jó, addig megy itt a háttérzene. Én jövök mindjárt, egy pár percet kérek, és utána még beszélgetünk. Ha esetleg addig van bármilyen gaminggel kapcsolatos kérdésetek, amiket esetleg tudok válaszolni, akkor tegyetek fel nyugodtan. Na, mindjárt jövök.
Tehát peak stream content, 30 perc, falfesték szálladást néz is. Ami most rendesen gondolkozok, hogy megvegyem-e az Elder Scrolls Online-t. Amúgy faszán nézett ki tényleg ez az új tráiler. Meg is bemutató az Elder Scrolls Online-hoz. Amúgy egy ténylegesen, amúgy egy immerzív sztori, meg valamilyen formában, tehát az alapvetőnek vett MMORPG-hez képest sokkal jobb egyébként, legalábbis szerintem. Meg tényleg olyan, hogy egy teljesen új és modernebb Elder Scrolls játékot játszana. Tehát nem mondjuk egy Elder Scrolls 6-ot, vagy egy 5-öt, vagy most esetleg az Oblivion sem, hanem egy teljesen egyedi cucc az egész, szóval amúgy egész fasza. És azt hiszem nem is olyan drága feltétlen, szóval. Ezen hoztam egy kis sandwichet magamra. Ezt most úgy a seggembe fogom nyomni, hogy ez hihetetlen. Thank you. Thank you. Azt hiszem, valami 5 euróért vehettem az eredetit amúgy. Olyat magamnak, nem. De mondjuk 22-ben játszottam utoljára vele, és akkor 11 órát beleöltem. Egyébként. Szóval Max Benzen én ezt tudom tanácsolni, hogy vagy nézel valahonnan olcsóbb helyem, amúgy. Vagy vársz egy picit, még le lesz akciózva. Amúgy. Annyira mondom, a legkedvesebb ember. Tömjed a beled! Tömjed a majmot! Mert aki jó étvágyát, te meg egy zabályt, egy dolgot fadna. Mindenképpen bent van. Nem, hogy egész olcsóan, ugye egész olcsóért tudják adni a játékot. Amúgy jó magyarhoz hűem. Rendhatósra szemfüset eszek. Faszán megkenve zöld fűszeres vajkrémmel. Sajt. Rendhatott húsos. What the pre-show. Na, legalább ez is van. Nem értettem. Rendhatott húsos. Megint world premiere-ek lesznek, ugye? That's right. For the past decade we've been Gondolom, hogy náluk bringing is you exciting previews a of the hottest upcoming PC gamernél games, and this year we're kurva jó also doing szeteket our csinálnak. first ever deep dive into the glorious, sparkling PC hardware that makes them run. Throughout the pre-show, we'll be talking with expert guests about the latest in hardware innovations and trends. And as you can see from my overalls and the workshop I'm sat in, we're going to be rolling up our sleeves and building something very special during today's show too. And who knows, you might learn a little something new for the next time you build your own PC. But before we get into all that hardware, here's a different sort of hardware for you to check out. Take a look at what's coming up for wholesome shopkeeping sim, Trash Goblin. No, új játék. In this wholesome shopkeeping game, you're an orphaned goblin trying to start a business. But Ezt látom, csak pre-show. Say hi to Eamon. They're an anti- Nem annyira akarom hangosra. self-appointed guardian/business partner. Hogy ez a overall-os tudsz, az lesz egyébként, hogy elméletileg lesz majd egy PC, tehát lesz egy számítógép,
amit ők építettek össze, és ezt emetleg majd meg lehet nyerni. Ez az egyik ilyen nagyobb cucc náluk most. Hogy a event alatt emetleg ezt be lehet szerezni, mert meg lehet nyerni. Desperately trying to impress her new boss, or must Romeo and their extensive and frankly exhausting romantic adventures. But you're your own boss. Decorate, invest in your tools, expand your shop, travel a little, all at your own pace. The fate of the city can wait. Trash Goblin, out now. One goblin's trash is another goblin's treasure. That's a famous saying in the goblin community, along with goblins speak louder than words and don't put all your eggs in one goblin. Trash Goblin 1.0 is out right now. Next up, we're going to be talking about a couple of the biggest PC gaming innovations of the past few years. But to do that, we're going to need a little help from some expert witnesses. Na. As a streamer and videographer, breakthrough technology like DLSS and FSR are absolutely essential items for my day-to-day. DLSS, FSR, and XESS, they're all doing similar things, which is kind of reducing load on your computer and still retaining some levels of image quality as super samplers. I think it's super exciting. Basically, it just gives you more performance, seemingly for free. Being able to push my setup to its limits whilst also maintaining high frame rates and overall visual quality while streaming allows me to continue to being my best without having to sacrifice performance. It seems like magic on first appearance, but when you dig into the details, there's a lot more going on under the hood. It's also important that I'm able to jump from game to game without worrying too much about drops in quality or putting unnecessary strain on my PC. This is especially useful with new-gen games. Whether I'm looking to dodge my opponent's crushing blow in Clair Obscur or ploughing through the hordes in Doom Eternal, it's reassuring to know that I've got the hardware side of things covered. With new gen games coming out, like a Monster Hunter Wilds, they had support for frame generation, which is a part of DLSS. So you can render it in a smaller thing, use the super sampler, and then because that frame time is choppy, because it's demanding on a CPU, frame generation can help kind of smooth over those bits. It's given you more room to make your games run and look better while not increasing your performance impact. It allows you to get more out of your hardware. As games get more demanding, we demand more from them, especially when it comes to visuals. And when it comes to gaming monitors, we love nothing more than a good OLED with lightning-fast response times and infinite contrast. For more, keep your eyes on the screen as we monitor the opinions of a couple of OLED experts. OLED really does feel like a quantum leap forward in terms of the image quality you can expect from a really high-end monitor. And that's not to say they don't have caveats, but they are essentially the thing to aim for now. If you're building a high-end rig and you're thinking about what monitors to get next, really, if you're prepared to spend a fair bit of cash, and a lot of gamers are, you're looking at OLED monitors. From pixel response time, color range and latency, refresh rates, depth, getting proper blacks, they are simply objectively better, and you will notice a huge step up if you upgrade to one from a sort of more traditional VA or TN or IPS panel. And they're getting faster and faster as well, which makes them a good shout for competitive gaming, or really any sort of gaming at this point. The big blockbusters that have enormous graphical fidelity targets and sort of ambitions like Cyberpunk 2077 and Ghost of Tsushima, they don't look any better than when they're on an OLED screen. But it goes for even murkier games like the Resident Evil series, Dead Space Remake. The HDR benefits you can get from an OLED monitor on those games can be exquisite. I'm into my mil sims, so Grey Zone Warfare as well, which is a stunning Unreal Engine 5 looking game, but it also requires some good Twitch reactions. Anything where I really need that quick Twitch response, OLED tends to be better at it, as well as looking the best at the same time. But if you're looking for best of the best, OLED's where it's at. That is some great info on OLED monitors. You know what monitor I'm using the most these days? A baby monitor. Because I'm a mum. Oh. Nope. Nothing? Wow, tough crowd.
How about this one? What did the monitor say when it got knocked onto the floor? Ow, that hurts. Okay, what else is in the news? Folks, you notice how Jack Black is in every single video game thing these days? I started up an old save game of The Sims 2 last week, and I am not making this up. Jack Black was in the game wetting his pants in the Goff family kitchen. And when did every game in the world decide it needed 10 minutes to compile shaders before I can play it? Did I miss a meeting? If I wanted to spend my time watching a number quickly decreasing on a screen, I'd just log into my banking app. Am I right? I am Frankie Dubs. That is my time. Good night. Please press F to pay respects to your servers and give it up for your next act, a colony management sim where it's all about cats versus mice. Here's a Whiskerwood. Amúgy az fotán néz ki. És mi döntjük el, hogy kikkel játszunk, hogy egerek vagy macskák leszünk? Na, hamarosan jön. Nice. Kis aranyos kémnek tűnik amúgy. Oh yes. Ez már most tetszik. Oh yes. Whoa. Outbound. Abban a pillanatban. Throwing everything in a cozy van and going on an open world road trip with your friends? Sign me up for Outbound. Oh hey, looks like we're getting a call from PC Gaming Show co-host Sean Plott. Hello PC Gaming Show co-host Sean Plott. Akkor mit mondjak Barna? It's me, PC Gaming Show co-host Sean Day9 Plott. Just checking in to see if you're almost ready for the big show next month. Sean, the big show is today. Right now. This is the pre-show. I definitely knew that. And definitely didn't forget what month and day it definitely is, or what country I should definitely be in. Are you sure you're going to be ready? You're on in about 10 minutes? Relax. I started going to one of those GTA barbers. Super time efficient. See, and while I'm doing a respec, look, give it to me straight. Come on, great, right? Pretty good. Oh God, no. Maybe this? I'd stick with the default Sean skin. Gotcha. Day 9, day 1. A classic look. Well, things are going great at the workshop. We're focusing on hardware this year, and we're about to move on to keyboards. Oh, I'm on my way. As long as I catch my flight and hop on the shuttle to the submarine, then it's just a quick trip in a speedboat that turns into a hang glider, and I'll be at the studio in 4 minutes, maybe 5. But first, the duty-free shop seems good. Well, he certainly cleans up quick. Great timing, because we're ready for our next segment. What would PC gaming be without the act of pressing a key and making magic happen? Our keyboards are the clickety-clackety medium through which we work wonders, and the tech behind them has only gotten more wonderful. Let's turn to a keyboard expert who can tell us all about Hall effect keys. Whoa. Traditionally, you have on, off, binary, you press the switch and that's it. Whereas Hall effect is more, it measures the entire depression through when you press it. Fox, the main shift that's brought out is a focus on performance, I would say. Before you had a focus on feel and sound,
You can still have that with Hall Effect, but now we have something that's definitively, this is for gaming performance. There's all kinds of games that benefit from Hall Effect. The main ones would be competitive shooters, competitive FPS games, your Counter-Strikes and your Valorants and racing games and stuff like that, for example. Hall Effect allows Kamu amerikai akcentus, pedig on that nem. front if you've got the Esküszöm, nem fast direkt fingers for csinálom it. úgy. Esküszöm, nem direkt csinálom. Building your own PC for the first time or even the 10th time can be a little intimidating, but we're always here to help. Let's Mekkora head over to tábla our az? workshop's build center to meet PC Gamer's managing editor of hardware, Jacob Ridley, and see what he's cooked up for us. Itt tényleg így nyom? Hello, Jacob. Oh, hi Frankie. Nem, nekem Great ez timing. I'm vágom a almost done sót, with that de... special build you requested. It took a lot of work, but I think De you're going nem, to de be happy esküszöm, with hogy it. nem direkt Especially csinálom the így. particle cannons and plasma railgun. What? I'm here about a custom PC build. Are you sure? Let me check the work order. Jacob, please build me an awesome custom PC by June 8th. I'll also need you to build me a mech so I can rain fire and destruction down upon all my enemies on June 9th. But do the PC first. Thanks, J-Dog, TTYL, Frankie. Blimey, I got the dates mixed up, so you definitely don't need the mech today. Nope. Power it down. Okay. It sure does look cool though. That giant mech right over there, just off camera. So expensive looking, isn't it? It's a real sight to behold. Anyway, don't worry about having not built the PC yet, because it just means we can build it together during the show and then give it away to one lucky viewer. It's so fortuitous how my careless mistake worked out perfectly. Before we get started though, why do you think gamers should build their own PCs? Well, Right. there's lots of reasons. Cost is definitely one, because you can absolutely save money over pre-built computers by buying parts separately and putting them together yourself. PCs are also one of the few Nem áll electronics in rendelkezésre. life you can build at home. Do you know anyone who's built their own television? My Uncle Bertram did. He worked on it for weeks, but it just turned out to be a cardboard box with some angry bees in it. He called it Elküldött BTV, Discordon? and it stung us. It stung all of us. Exactly my point. We're also living in an age where we're losing the power to repair electronics ourselves. What happens when something goes wrong with your smartphone? You have to take it to someone to get it fixed, or more Thank you. likely, have it replaced completely. If you built your own PC, not only will you become more knowledgeable about diagnosing problems, you'll have a better chance of being able to fix it yourself. Sound advice. Thank you. Bingo! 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 Whoa! Tényleg így nyomom? Jó. Istenem. Nem tudtam, hogy így csinálom, sorry. Wow. De inkább azt mondjuk tényleg azt mondja, hogy hogy wow. Akkor azt fogom mondani, hogy azt a mindenségét neki. Ez összes jó játéknál. Kapibara! Akkor mondani, azt a mindenségét neki. Capybara! Capybara, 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 capybara! Hagyjon bassza a földet az órával. Azt a mindenség. Cappy Castaway. Castaway. We are castaway. Ooh, 30 seconds remain. Yeah. Aha, I know my shit. Na, lássuk. 8 hét. Na nézzük a PC Gaming Show 2025-ös felhozatalát. Ja, igen. Major audiences again. Ha halk lesz, vagy hangosak a szajtak, ez még csak egy ilyen kis zenés cucc, ez nekem is halk egyébként. Alapvetően, és a stream az full hangerőn van. Így van. Az meg.
Hello and welcome to the PC Gaming Show 2025. My name is Sean Day9 Plot, and once again, I am thrilled to be here with you, showing you the latest game trailers, previews, and world-exclusive first looks at what's ahead in the world of PC gaming. But even more importantly, I'm delighted to be joined again by the co-host with the most, Mika Burton. Thank you, Sean. It That's is a great to be back on the PC Gaming Show, especially since we're cooking up something extra special this year. As you can see, Sean and I are broadcasting today's show from a crucible of clandestine accoutrement. Oh, that's right. Here in our high-tech hardware workshop, we've assembled some of the finest PC gadgetry for some of the world's smoothest secret operatives. You know where all the spies get all their coolest toys? Well, it's from us. We've made headsets that double as wall-climbing suction cups. We've made keyboards that can turn into cars that turn into boats. We've also built a laptop that's a crossbow that's also a blunderbuss, and I'm afraid to touch it. That's how you know it's good. We made a gamer chair that turns completely invisible thanks to cloaking technology. Sean, the invisible chair never actually made it out of R&D. Well, that's what they want you to think. Regardless, we're in the process of using igen, sok ilyen csípkelődés, meg vicceskedés lesz. Készüljetek fel. The Rig. Ooh. The Rig is a top-of-the-line AMD-powered gaming PC, and it could be yours. Hogy ezt a Rig nevű PC-t meg lehet nyerni. One lucky viewer at the end of the show. But that'll happen a bit later. Right now, let's kick off the show the PC Gamer way with count 'em, three world premieres. Kezdődnek a world premierek. Egyből 3-mal fognak kezdeni. Legyen jó. Dahlia, I know you're nervous about going home. But you're going to be fine. We don't know the state of the crisis. Ooh. And a job's a job, right? Nagyon kapta. Get in, get out. Don't get sucked back in. Oh, nice! Kis grappling hook action. Aha, és akkor ezt a space shipet kell igazából kitakarítani? Meg megszabadítani ettől a fertőzéses cucctól? Remember, D, it's just a job. Ambrosia Sky, coming soon. De, és már van demohoz, na, azt tetszik. Ambrosia Sky. Rangó, vagy mi volt az a gekkós mese? A multiplayer shooter cucc. Salone. Az olyasmi lesz, mint a... Mostanság nagyon népszerű ez a Repo, Phasmophobia, meg a másik game, ami inkább horrorosabb, ilyen űrhajóval mész föl. Nem jut eszembe a neve. Inkább Sea of Thieves, csak lövöldözéssel. Far West. Nem, tök menő. És van is hozzá, lesz hozzá playtest, amire fel lehet regisztrálni már most. Nice. Oh! The Sword Coast. What? Neverwinter. All these places will be consumed. Ez nagyon retro style Dungeons and Dragons game. Neverwinter. Kicsit úgy néz ki, mint a Lord of the Rings Online. Picit szebben, de igen. 100 plusz órás journey-t kapunk, Jézus. Complete, Ja, hogy várj, Ez maga a D&D online, csak kiegészítve, meg felújítva? Nem tudtam elolvasni az elején lévő szöveget, hogy mi ez pontosan. Enhanced Edition, ja, pre-order now. De menő!
Watch me speedrun this Bech in 50. Neverwinter Nights 2 Enhanced Edition. Nice. Ez menő. My excuse will be food poisoning. I was gonna go with regular poisoning. Interesting. Go on. Well, I already have so many sworn enemies and even more unlabeled bottles in my kitchen, so it's entirely believable. You know what? You do you, my guy. In the meantime, let's check in with Frankie and Jacob about the rig. Igen. Ezzel ilyenekkel lesz elhúzva amúgy a show. Tehát annyira sok minden nem lesz, elméletileg, bárki tudja. De az... Tehát... Ezt minden ilyen, legtöbb esetben ezt el fogják mondani, hogy megnyerhetjük ezt a PC-t, és ezt itt fogják megépíteni előttünk. Plus 32 gigabytes of Corsair Dominator Titanium DDR5 RAM. We're also throwing in a Corsair K70 Pro keyboard, Asus ROG Swift OLED monitor, and a Corsair Nightsword RGB mouse, all handpicked by Jacob. We didn't forget a thing. We're even including a mousepad. That's where your mouse lives, sleeps, and entertains other mice. Let's get to work. Hey there, pcgaming show. It's the god of metal. Fresh tracks, or I will get you. Szóval hogy ez ez a PC-hez teljesen mindent megkapsz. Monitor, keyboard, meg mouse, meg mousepad. Come, remain by the fire and hear the tale of Norwind's greatest champion. Holy shit! Ez a VR-mentes Beat Saber. Kétszer menőbb formában. Ott volt Vice, mint a Kodiakos Vice. Ez micsoda? Fresh Tracks. Augusztus 22. Jézusom, ezt szakad a szemem. A bitrátra se bírja annyira. De mindegy. Én ugye ez is, ha nem esett volna feltétlenül, az is régi korvid cucc. És a masterelés nem igazán sikerült az összevágás során. Kicsit úgy ez a karakter, mint ha valami Dante lenne a Devil May Cry-ból. Ezek fognak megjönni. Egy platformer akciójáték, volt valami Stereo-like cucc. Egy ARPG. Szerintem ez lesz a Blumhouse-aiktól a game, amit még lehet. Megint a Ratata. Ratanta. Ez tényleg nagyon kiégtem. Addig elhúzták ezt, ez borzasztó. Aztán legalábbis ez az volt. Demo available now. Ez... Igen, ez hosszú lesz. Nagyon elhúzták. Tegnap, igen, tegnap is.
Gucci, Gucci, Gucci. Ratatán, az. Július 25-én pedig az early access. Ha valakinek megtetszett volna ez a játék. Megint World Premiere, nice. Alright. Let's see what we've got here. Oh, kis mókus. Ez róka? Nem tudom. Aranyos állat. Oh. Moomin Troll. Winter's Warmth. 26-ban jön. Az egy róka volt? Na baszki. Nekem mókusnak tűnt elsőre. 1 million copies sold. Nesses. Oké. Nem is hallottam még elő a játékról. Infinite Seamless World. Oh, nice. Amúgy tetszetős. Ha lesz felesleges... What the fuck? Nem. Odafigyelek, hogy nem mondjak vote. Most már. Tehát, hogy lesz felesleges kurva sok időm, hogy ezt kitanuljam ezt a játékot, és tudjak dedikálni rá időt, akkor neki megyek egyszer. Október 9-én az a version 1, és már most hogy már elérhető Early Access-ben, de a teljes verzió majd október 9-én. It's important to celebrate when something reinvents itself. Necess overhauls its graphics, gets major updates. It's beautiful. It's almost as beautiful as the rig's Corsair RM1000X fully modular ATX power supply. Oh, it's poetry. In fact, the only thing more poetic is a perfectly executed heist set in a dystopian techno future. Yes! When we heard the makers of Payday and GTFO had a new co-op heist FPS in the works, you know we had to find out more. So we infiltrated 10 chambers and interrogated the makers of Den of Wolves. Here's all the info we dredged from their genius minds. Ez nem World Premiere, mert erről már ez volt szó. A Get the Fuck Out és a Payday 2, a Payday készítőinek egy új játéka. Acquired the building schematics. And rerouted the security comms. We're in position. The package was as good as ours. Az olyan szabály rosszabb volt egyébként ott. Every variable accounted for. Itt a végére már nagyon kis ült az agyam. But we fucked it up anyway. Next time, we gotta be even more prepared. Den of Wolves. Stockholm. Henry Kettner. Mi a faszkeresít? Shooter, 4-player co-op heist game taking place in the future. We focus a lot on player agency, story, and keeping the player on their toes with some interesting elements that take you out of the brick-and-mortar world of Midway City, where the game takes place. It's a power fantasy, even though there's obviously tension as well, with like stealth segments and stuff. The identity of Den of Wolves primarily is balls to the wall. De ha olyasmi lesz, mint, tehát olyan formában fog működni, mint a PD2, akkor már most hagyják a faszba az egészet. The big difference is of course the sci-fi area where we can play around a lot with design. The freedom we have with this sci-fi space is a bit terrifying actually, because you can go
nuts, basically. We've actually told ourselves to not try to over-design stuff, but not limit us creativity. So designing the Midway City from the start, we knew we wanted big mega-structure buildings to actually place our levels in and be free of how big levels we want them to be. It's this very large city arising from the sea. You want to look out at the city and see, like, okay, so this is a living, breathing city and it works. Coming back to the heist genre is sort of a, I don't know. After Payday 2, I felt like I had so much more things to do in my head, like what I wanted that game to be. Because temporary setting limits you in so many ways. Everything you do to enhance the game breaks the theme. With a sort of a sci-fi theme on it, it enables you to stay in the pocket of thematics and still solve things from a gameplay angle. When making a game concept or a world, you have to think about what tools it gives you to solve problems in the future. And the sci-fi thriller theme gives us a lot of tools to play with. Midway is just a corporate haven. There's no rules, there's nothing. It's divided up into districts. There's even like district wars and this kind of thing within the city. Eddig csak sétálgattak, párat lőttek a quick gameplayen keresztül. Dystopian take, kind of like a classic role-playing game of saying like, oh, this is the backdrop, and I'm gonna hand you a new adventure and have a bit of fun. Na, végre. So there's something called dives in the game. It's basically a neural heist. In the middle of whatever you're doing in the normal mission, you can basically jump to this other place. Thematically, there's these architects that build these defense mechanisms that gets injected into people's minds, and then you're trying to break into one of those. The dives allows us to explore a little bit with visual art design and gameplay design. Just tracking down this specific person that you need to make a dive into to extract information. We don't need a bank vault for that. It could be a suburban, gritty area, or it can be a very high-end luxury apartment or of some sort. The dives provide change of pace and change of intensity in the gameplay and change of scenery. And it could be a nightmarish sort of abstract thing. Imagine trying to navigate a forest or something like this. But it could also be a Japanese temple or fortress in the Swiss Alps. We could just mix a lot of different stuff together because it's this very abstract place. And also with gameplay, we could go from a shooter to a platformer to a horror theme. Or we can have sort of parkour experimentation where you can run on walls. We make the rules for what the dives are, what they can be. Tehát ugyanezek, oké, pre-alpha még csak. Tehát még az alphához sem ért, tehát lehet, hogy csak az azért pálya van ténylegesen játszható formában, nagyjából játszható formában kész, és azért van csak ez mutatva. De ugyanezt mutatják folyamatosan, hogy A-ból B-be sétál ugyanaz a három karakter, ugyanott lövöldöznek, meg felhoznak egy pajzsat, és így... Tudom, értem, pre-alpha, még itt nem kell sok mindent várni, de annyira nem. This thing we did for Payday, where you would craft masks and this kind of thing. Yeah, we're going back. Nem is a Payday 2-re gondoltam, a Payday 3-ra. A Payday 3 is sikerült szorulni, a Payday 2 jó volt. Ugye? Már nem 13 ilyen. Yeah, maybe it is. Nem, mostanában volt. Payday 3 volt, bocsánat, Payday 2 jó volt. Fully masculine, maybe doing, you know, these big skull masks. Like, we don't want to limit us to not do it, but with the mask we have now, we actually wanted to bring some feminine, some sexiness, you know. So one of the inspirations we actually had was the Keira Knightley pout that she has, and there's also like these Japanese theater demon masks with Például 3 volt a kaksi elmondások szerint. Igen, 2 az jó. Oké, igen. Arra gondoltam egyébként, sorry. De ahhoz viszont emelten nem volt nekik közük a Ten Chambernek. Allow them to expand the world inside of themselves, so finding the signs where they don't really know where to put it, in what categories, we try to hit kind of a sweet spot there. Vagy de? This is going to be a high-paced, intense, and a very fun, collaborative game. Playing together with friends is a beautiful thing, right? Especially when we have these situations where shit hits the fan, we panic together and try to solve it. So if you put 4 people in a room and they play it, and you start to hear the voices go up, and they start to be loud in the room, then you know, like, yeah, it's something, you know? If you want to find out more about Den of Wolves, head to our Steam page and make sure to wishlist now.
köszönjük az infót, srácok. Amíg aztán összerakták. Alapvetően az egész az jól nézett ki. Ugye nem, engem nem nézett meg. Aha. Tehát a pénzes emberek ellen, meg a corporate dolgok ellen, hogy fel akarsz lázadni, akkor táncolnod kell a robotok előtt, hogy ezzel fölbozd őket. Oké. Hol vannak a robotraidikák? Egy vámpír miért fosik egy zombitól? Bocsánat a kérdésért. Mert egy ember fél a izétől, az oké, a vámpírtól. Spooky Express, play the demo now. Jó? Frankie, this is my first time on the PC Gaming Show. Any advice? It's not that hard. Just show up on time, learn your lines, and don't cross me. Don't you ever cross me, Ridley. I will destroy you. Also, tea with honey is great for a scratchy throat after a long day on set. Okay. Want to rehearse the next scene? It's that silly one where I'm trying to detangle a bunch of headphone cables and you learn the folly of crossing Frankie Ward. I have powerful friends and a long reach. Or you could tell us about the next part you're going to install. Yeah, let's do that, please. Right, the X870E Aorus Master has a few special features to make PC building easier. My favorite is this tool-free SSD slot. Press a button and the heatsink comes away. Oh, no, that's pretty cool. Install your SSD. No screw required, which means no more crawling on the floor looking for said screw when you inevitably drop it. Then there's this Wi-Fi antenna. This combines standard 2 Wi-Fi connections into one easy-to-install or remove connector. No need to screw anything in. Lastly, if you want to disconnect your GPU, hit the button in the corner and pull it out. Job done. Nice. Mik ez tök menő. Welcome to Evil Empire, where we've been working on the Rogue Prince of Persia's early access for over a year now, pushing the game way further than we ever imagined. I mean, just look at me playing. I'm happy, the team is happy, and our boss is happy. And the players, well, they seem happy too. Our 1.0 launch is fast approaching, so ez aranyos. Aha. Ez a Rogue Prince of Persia. Igen. Igen. Nem értettem, hogy mit mondott, de igen. Ja, ez amúgy menően nézett ki. Vagy kicsit fura volt, szinte egyből a Lost Crown, vagy mi volt a másik Prince of Persia játéknak a neve, ami 3D-s is volt egyúttal. Hogy azután jelent meg pont egy, ugyanilyen ilyen platformer formában a Prince of Persia, de ez egy roguelike Prince of Persia, ezért is a The Rogue Prince of Persia. Most már csak a Sands of Time-nak a dátumok élen, mikor volt elegesen megjelenni. Ha erről amúgy nem hallottatok, vagy nem láttatok erről sok mindent, nem gáz egyébként. Menő ez a játék, meg amúgy stb. Amennyire láttam belőle, nem játszottam személy szerint vele. De amúgy menő game. The opportunity to save your kingdom as the worthy Prince of Persia. Hang amúgy fasz a streamnál?
Lehet akkor így is, hogy Ubisoft az így itt van, hogy mit mutat be? Végül is. Includes content from live playtests. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. We were the conductors of the train, tirelessly serving our passengers with kindness and respect. Excuse me, this is a conductor-only residence. Please back away from the door. Hey, what's up? Yes, get motherfucking ready! Listen up, scumbags. Scum. Never get me out of this control. Nem tudom, Laci, itt van-e? Nem Cam, csak Scum. Talán nem biztos, hogy Scum. A Scumbag miért gondoltam rá, de nem biztos. Bro, we can literally intercept the conductor, steal all his shit, and extract. Let's go, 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 go! I'll take right, you take left. Say go. Go, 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 go. There! We got them! We got everyone! Engine fall in 10, 9, 8. Carabao, we gotta move! A helyben némítom, nem mindegy. Faszom mentő. Engine fall. Ha jól olvastam. Ilyen ötösöm nagy, ilyen ötösön legyen a lottón. Ugye a CCP Games-től a Frontier. Sci-fi survival experience. You start your journey alone, a tiny blip in a seemingly endless universe. As you struggle to gain a foothold in this hostile world, you can build rudimentary structures, improved ships, components, and more. You'll begin to discover details about the universe and the ancient civilizations whose remnants still roam the skies. Everything requires fuel to operate, and good resource management is crucial to survival. The most potent source of fuel, crude, is necessary to build formidable ships, advanced structures, and even stargates, reconnecting the vast universe. Smart structures are highly customizable and open the possibility for emergent gameplay only bound by your creativity. Founders have already created custom tournaments, specialized trading hubs, advanced security systems, and more. Are you ready to lose yourself on the frontier? Wow, I knew space was dark, but that was dark. CCP really knows how to make the destruction of the universe look kind of beautiful. I'm honestly looking forward to being ambushed in the depths of space in Eve Frontier. Hát ha lesz jobb még. Az Az Aspire még nem volt. A no-no. Just head over to the PC Gaming Show Steam page and you'll find every single game we're showing today in one convenient spot ready to be wishlisted. So no scary surprises. Absolutely. And now here's a look at some of the great games from puzzle publisher Astrological. World Premiere, Astrological. I'd say the days are blurring together, but what days? As for the isolation, ez... nem működik az oldal, lehet, hogy majd a stream után fog. Ez nem az, hogy nem biztos ez a game, amire gondolok. Construct. Nem, ez nem az, amire gondoltam. Mert lesz egy olyan játék majd, amire hirtelen gondoltam, hogy egy robotként, mint az utolsó élőlény, vagy a Földön, és úgy kell lényegében egy rakétát kilőni a valamilyen bolygóra, és azért kell túlélni egy ilyen totálvizes világban. Voli, nem arra gondolok, de ez amik hát nem olyan az. De én is arra gondolok amúgy. Skyrig, coming to Steam 2026. Welcome to Matsuzawa Manufacturing Factory #1. Demo Operation.
holnap jön, ha jól olvastam. Kaizen a Factory Story. Azban nem emlékszem a játék nevére. Most az egyik finomon benne volt egyébként. Vagy pont a izébe vár csak. Nem csináltam semmit. Nem. A The Last Caretaker egyébként. A Channel 37-től. Ott volt az, hogy egy robot... olyasmi, mint egy Subnautica, csak... mégsem. Tehát vizes teljesen, csak mégsem. Voxel grafikás cucc. Kabolyás, igen. De jól néz ki. Ez is egy ilyen... túlélő... lehet, hogy mint a Factory jó amúgy. Arra emlékeztet. Az meg element fosni. Vagy még esetleg egy ilyen egy Warcraft amúgy, tehát egy ilyen RTS, egy régi ilyen retro type RTS. Ja, hogy kikelt az ágyból, azt a kurva. We all profit down apart. Oké. Eddig 3 játékot írtam föl, ebből az egyik egy pre-show játék volt. Modulus. Here we're producing blue cores. Let's see how we got here. This facility was built out of these 3 modules, which were drawn, stamped, and dyed with pigment. Produced here in our blue pigment refinery, which was constructed from these modules. Oh! Made by combining these modules. What? Cut from cubes, which were melted from polyrock, extracted here. Aztán... ez hozzá fel van építve, hogy mindent, és nulláról neked kell mindent megcsinálni. Akinek tetszenek ezek a játékok, ahol tényleg ennyit kell grindolni, csak menő lehet, és Early Access-ben lesz 22-én októberben, és már van demo hozzá. Here's one. You know when you accidentally drop a tiny little screw into your PC case and it just disappears? Oh yeah, I hate that. Do you have some cool hack for I hate that. Nope. My tip is that screw is gone forever and you should pretend it never existed. Forget I asked about tips. What can you tell me about the Radeon RX 9070 XT you're installing? The Radeon RX 9070 XT is a hot ticket item right now, and for good reason. This is AMD's graphics division putting its best foot forward with an RDNA 4 chip that can go toe-to-toe with NVIDIA's GeForce RTX 5070 Ti. If you're worried about running out of VRAM, don't be. This comes with 16 gigabytes of GDDR6. Nice. That's plenty for gaming at 4K. Plus it supports FSR4, the latest version of AMD's upscaling technology, to help your frame rate. But what I like about it most is how easy it is to undervolt. This lets you run it with less power and still get top performance. Amúgy menő a 9070. Így AMD videókártyákban tényleg meg vagyok elégedve. Most is ugye egy 7600X. Igen, 7600 XT-n van. És úgy baromi jobb szuperál. Főleg úgy, hogy én nem akarok 4K gaminget. Ugye ez is amúgy 16 GB RAM-mal, mit tudom én, szóval nagyon pacek. Mutassatok valami nagyot! Mutassatok valami nagyot! Nem megint egy felső nézetes, távolról nézetős
játékot, hanem nagyot. Tudom, ezek is játékok, meg jó játékok, meg impactful. De a negyedik ugyanolyan játék után csak valamiben picit másabb formában, ez már kicsit sok. Generation Exile. És Next Festen elérhető lesz. A jövő hét is van. Nagyon necces. 11-bit Studios, tudjuk, nem értem fel semmit, de láttam, hogy ők is partnerek. Maybe it's time to consider the easy way out. Wait. Tudjuk, nem lett volna most valami bemutatva? Ezen azt tetszik. Scars to my heart, 'cause all I hear is I'm not ready now. You were always one of us. From day one. De várjál már, most ott volt rendesen TPS is, meg ilyen Fallout Shelter-es cucc is. Valamit egy picit, Star Treknek is tűnik amúgy egy picit, meg a Death Stranding. I just wanted to find a way out. 'Cause soon enough we'll die. 'Cause soon enough we'll die. 'Cause soon enough we'll die. Nem tudtam elolvasni, az meg olyan fos volt a logó. Oh, Pathfinder, nice. Ez egy ARPG egyébként. Customize each hero between 3 paths, inspired by 2nd edition Pathfinder. Or mix and match to craft the perfect hybrid. Whether adventuring solo or with friends, switch between the party's heroes on the fly to unleash almighty combo attacks to annihilate the forces of darkness. Deep below the surface, the dark sorceress Belcora Haruvex gathers her power. Are you foolhardy enough to delve into the shadowy depths of the Abomination Vaults? Ja. Pathfinder Abomination Vaults. Ez egy új Pathfinder game lesz. Nice. Oh. We meet again, little merchant. Still taking up the challenge of a double life. Bastion 2. Torn between one endeavor and Vagy nem, csak hasonlít. Közben egyetem tőle, nice, rendi check. Már! Nem direkt csinálom. Nem, azt hittem ez Bastion, de nem. Bár régen sokkal ilyen durvább volt a grafikája Bastionnek. Is this pursuit more important than its destination? That answer lies with Ez a Moonlighter 2. Little Merchant. És már van hozzá demo. És ez még most fog jönni. Computers aren't the only thing we build here at our hardware workshop. While Frankie and Jacob are working on the rig, Mika and I have been preparing some more elegant equipment for fieldwork. Spy gadgets. See here. This might appear to be a standard ATX full tower personal gaming computer. In actuality, ha már ennyire kémesben nyomjátok, ami azt hiszem az IO interaktív is így lesz, akkor legyen már valami Indiana Jones. That did a real number when we tried it on an intern. Moving on, we have our range of hidden tasers. Legyen már James Bond. In reality, a taser. Ooh, or how about this? To the untrained derriere, a roll of toilet paper. But in actuality, you guessed it, it's a taser. Hey, what about this? Is this like
A hidden listening device, USB, or is it maybe a spy camera? That is, of course, also a taser. Don't worry, you know, he'll be fine. Eventually. For now, let's check out our next exciting world premiere. Szóval... Az a gyűjtőper legalja. Hát... A tavalyi ez jobb volt. Picit kezdem megérteni, hogy a VR-os srácok miért nem követik ezt. Miért nem nézik így élőben. Ebből tanul az ember. És ez mi a faszom? Aha. Azt a minden segít neki. Ó, ne! Kurva faszba járni, mikor az eltesz klasszát? No, I'm not a human. Demo, no, ezzel biztosan fogok játszani. MCCI. Hi, I'm Oscar, a solo developer, and this is my game, Botsu. Oh, solo developer, it's an online nice. multiplayer game where you control a ragdoll robot and compete in some very silly physics-based competitions. I started making this game in my spare time, and now you can play the free demo on Steam. You'll start off in a lobby area called Bot Central, where you can meet up with your friends and mess around with the sandbox while they arrive. Nice. Mind the gap and hop on the matchmaking train to your Botsu tournament. Ez is mennyire smart. In bonkers box ball matches, steal boxes and drag your team to victory in stockpile, and try to be the last bot standing in sumo. It's even got space power-ups, like sticky bombs, balloons that work on anything, and grappling hooks to swing the match in your favor. You can play both online and split screen at the same time, and you can create crazy custom matches in the Steam demo right now. Ó, és már most a Steam demon is lehet custom... Nice! He's a meme gang. Botsu. Na. Erre megy, igen. És már úgy van már demo hozzá. Szerintem ez egy AMD szponzorált adás. De nem így benne biztos. Nyomhatnánk falaszt szinten. Persze, mindenki. De szép az a build, azt a kúra. Coming up in the show. What? Az ott Keanu Reeves volt? Hold up, wait a minute. NYPD. No More Room in Hell 2, what? Ez nem jelent már meg? New map, de júliusban jön, nice. Ott volt Azaria Szabra. What? Akkor mit mondjak? A szommá. Semmit nem mondhatok. Viccelek csak. Ja, és itt van egy ilyen roadmap is, királyság.
Na, végre World Premiere, legyen jó. Shiro Games. A kurva faszba. Egész szép draw distance volt. A hangsúlytól kell, mert tényleg rigbi, de nem direkt csinálom amúgy, ez a baj. Ha direkt csinálom, megérteném, és akkor azért is rájátszanék, de tényleg nem, ez csak így jön. Amúgy ez egész faszának tűnik. Ez egy ilyen multiplayer cucc. Kicsit olyan... Tudom, hogy nem kockákból áll, nem azért Cube World, de kicsit ilyen Cube World vibe-ja van. Vagy Trove egyébként. Forever, vagy Forever. Annyira nem, hogy felírjam. What an amazing collection of games we've already seen. Mika, we are really turning up the heat this year. We sure are. Mika, what is that? Oh, it's thermal paste. Oh, wait, let me guess. It doubles as like a plastic explosive, or maybe it's a potent Nem, az egy tranquilizing taser gas. Or, lesz. is that just like another taser? No, it's literally just thermal paste. You know, it transfers the heat from your CPU to your heat sinks to avoid overheating. Oh. Plus, it is an amazing cookie filler. It's like forbidden icing. Mika, you can't eat thermal paste. Of course you can, especially not with milk. Okay, let's check in on that build again. Can we put it in the computer? Absolutely not, but I'm certainly going to try. Before we get ahead of ourselves, what kind of CPU is this puppy working with? It's with no small amount of envy that I say this. We're equipping the rig with an AMD Ryzen 9 9950 X3D. Végre tudod a szar. 60-szor mutatták a PC-ből, és semmit nem tettek még bele. Tedd már bele a processzort abba az alaplapba, kérlek. Check. The gaming chops of second gen AMD 3D V-Cache tech. Check. This piece can work as hard as it plays, and it plays in a completely different league. It's the best processor in the world for gamers and creators, for gaming and for everything else. It's a beauty. If I wasn't putting it in the rig, I'd be tempted to walk out of the rig myself. A point értem, de attól még nem kéne még hülyeségből. Igen. Egyébként igen. Persze, hogy megeheted. Bármikor nyugodtan, főleg tejjel. Pont a pcgamerék. Which is perfect because right now we've got another exciting world premiere to show you from our friends at Fail Better Games. Megint egy ilyen felülnézetes valami. Amúgy ez jól néz ki. And everyone's got their own story. For 100 years, the practice of horticulture has been ez egy 3D-s Stardew Valley? even the simplest act of cultivation. Ó, de legalább normálisan néznek ki a izé. But you come from a long line of sorcerers steeped in. Nagyon furi volt, mikor elültette a magokat, olyan furán nézett ki ott ilyen. Tehát, hogy nem pixeles, meg nem egy ilyen grid rendszerre épül el, ez az látványvilágilag, és mégis grid rendszerben megy az ültetés. Na, itt is horgászni lehet. Is it ready for the return of a mandrake? Cringe-fest belettek. Igen. Is based on British history and folklore. Ooh. For research, we've walked in a temperate rainforest and visited an ancient coal mine beneath the Forest of Dean. Nice. It's a world where overfishing might cause a river to put a curse on you, and where you'll go delving for bright minerals in the forgotten deeps. Meg akiket tényleg érdekelnek a játékok, azok ezeket megnézik, mint én is. Úgymond nektek nem muszáj ezt végigkövetni, köszönöm szépen, hogy itt vagytok és kibírjátok ti is ezt az egészet. Nekem sem muszáj, de engem érdekel. Mandrake. Nem. Annyira nem adtam. Szépnek szép, de nem adtam. Az a Pizza Bandit. Ez olyan volt, azt nem. Azt hittem Keanu Reeves volt ott. És ebből a szögből úgy nézett ki. Ha szenvedsz, egyet szenvednék, hell yeah! Early access begins.
25-én, augusztusban. Nem kapsz, amúgy sem kapsz sokit. Csak egy faszt... Viccelj csak! Check your diary. Tuesday, investigate a spooky classroom. Gain a rival. Fight some more guys. Find a dog. Wednesday, romance your friends. Kick an egg. Fight those guys. Thursday, follow some Forbidden Ropi. Another kind of Ropi, yes. Vannak ezek a hosszú és vastag ropik. Hát én nem tudok adni. XD! Fasz vicc! The weekend. Sing karaoke, race beetles, rent some tapes, and generally just relax. That's 1 week down, many to go. Wishlist Demon School, an RPG with tactical battles. Nem fogom wishlistelni a Demon School-t. Csak vékonyati és sós. Az a kis sósak, de jó napakos. Congratulations on your assignment. You have been selected to oversee a caretaker deployment in Sector 43A. This video will introduce you to your unit and its sacred directive, the preservation and propagation of the human species. After global hydrosaturation, Earth became uninhabitable. Humanity moved to orbit. Mikor Caretakernek mondott valamit, de viszont az Arstyle nem a The Last Caretakerre emlékeztet. Cryogenic embryos are grown to maturity in certain Na várj, ez a The Last Caretaker. transferred to orbital colonies for immediate workforce integration. Csak az első bemutatásnál nem, ez ilyesfajta stílushoz közese volt a játéknak. Caretakers maintain surface facilities, build autonomous power systems, and adapt to any anomaly. Az ilyen Space Engineers, meg Subnautica vibe játék, az egész faszának tűnik. Egyébként is nem jegyzem meg, mert kiégek. Igen, sajnos igen. One who can safeguard the future of humanity in The Last Caretaker. So, you know, no pressure or anything. Hey, Sean, what was that? I am so sorry. I may have eaten a light snack that just didn't really agree with me. Wait a second. Did you get into my thermal paste stash again? I prefer the term computer hummus. No, that's definitely a train, which means we are right on track for our next world premiere. Sean, no! Put it down. Az a reagálás, amit az emojin. Na még egy túl... what? Ez a játékokban, brother. Great mod bilegi, amúgy tényleg. Amúgy ezt adom. What the fuck? Oh. Na, tessék, Let's Bence, ez tényleg a játékotok. What? Azt a kurva! Na jó! Az olyan, mint a Raft, vagy mi volt az olyan? Igen, a Raft. De... Akkora vonat síneket lehet építeni, ugye akkora vonat utat lehet építeni, hogy értitek. Vonat pályát lehet felhúzni. Na mi a neve? Railborn. Máfa jó lenne wishlistnál. Na tessék. Jó, csúcsú meg minden, de olyan széles. Igen. Ez a túlélő játék már, szóval igen. Pre-release footage captured in game from sunken ruins across towering reefs into the depths of your mother's ass. Bocsánat. Your voyage begins. Bo. Bo.
Látszik a csúnyája a karakternek. Láttátok a csúnyáját? Ez is faszán néz ki. Csak ez is a sokadik túlélő játék. Voyagers of Nara. Multiplayer demo now. Az egyetlen ember az életemben, aki ír valamit és hallom, majd mondja szém. Norex would like to offer you an opportunity. We have some dirty work we need you to take care of. At your own risk, of course. Keep your mouth shut and you'll be rewarded. You want to hunt monsters? Join Norex. Oh, Icarus. Great Hunts. Egy új Icarus game. Nice. No, más kell. Icarus. Nem értettem a játékot, nagyjából vágom, de... Menő. Megint egy izometrikus játék, ahol ráadásul voxel grafikával játszunk. Bár ennek... Ja, az előző artstyle-nál. Gondolom a Taser-re gondoltam el a ilyen szigetes túlélős játéknál. Ja. Ráadásul túlélő gyűjtögető játék. Wow. Nem láttunk ebből eddig, hogy 5-öt. Csak ebben ez egy showban. Jó, nem... Emberek ezzel időt töltöttek. Nem a fejlesztőket baszogatom, csak hogy... No. So, you're good at building PCs, but can you build other things? Like a car? No, Frankie. I can't build a car. What about like a winching system? To pull something heavy out of, for example, a lake? I mean, maybe I could put together... Say a car was in a lake and you needed to winch it out. Could you at least build a ramp to make the winching a bit easier? Is that something you want to tell me? I drove your car off a ramp and into a lake. But I only did it to put the fire out. My car was on fire? There is no point Zelda, in Immortals judging of a Phoenix. car off a ramp if it's not on fire. Mit hívnak, hogy látsz? Szemvágom, mire írod most. Just check out this ramp. You should install these before you start shopping for a new car. Oh, that's the Corsair Dominator Titanium DDR5. Csak megmondhatok, hogy kell berakni a lapra a processzort. Ja, még aki ezt megnyeri, annak nem kell megépítenie. However, we've also stuffed something special here. Garbage a light enhancement kit. That's a pair of dummy sticks that look the part but don't actually contain any memory chips. This is a great solution for an AMD build, as it means you can stick to the more reliable slots on the motherboard, 2 and 4, while looking the part. It also pairs nicely with our Haven 420 case, which offers thermal optimization through its central GPU airflow that sits within a dual-chamber design. That sounds like the perfect hardware combo for anyone looking to frag draw cards, explore endless dungeons, or simply stream with friends. But while you're out there updating your part picker list, why not check out this exciting upcoming game? Na, world premiere, once again. The oldest H.P. Lovecraft. Ne legyen már megint izometrikus játék! Nem már! Mi ez a show? pcgamer show. pcgaming. Ugye ezt a pcgamer mint újság készíti. Ahol elméletileg nívósabb címek is megfordulhatnának. De amúgy számítható volt az, tehát azt így mondtam is a stream elején, hogy ez várható, hogy inkább indie címek fognak lenni, és kevés triplaa. És ugye azért mutatják meg minden kibaszott másodpercben azt, hogy PC-t építenek, hogy mert ezt meg lehet majd nyerni. És ezt a megnyerhető PC-t a szemünk láttára építik fel az egész show alatt. És hogy azt mondjuk, hogy most rakják bele a ramot, akkor úgy nem járunk olyan messze még a showban, mondjuk, hát figyelj. 1 órája megy, kb. Hát csak, ja, 1 órája megy szinte kerekem. Ja, mondjuk. Mivel csak? Ja, 1 órája, szerintem akkor még 1 óra lesz. Mit ragálnak közben? Miért megnézzük? Igen. Csak felkazók mód, de fel vagy kiratkozva, milyen van? Ja, hogy, Akkor ezt értek a Discordon is. Nem Frostpunk.
Ha te azt mondom, hogy cringe moment, akkor ide nézzünk. Na végre valami izgi. Ez is elég retrónak tűnik. Majd így kinézetre. Ami lehet, hogy direkt van. Spirit Strike. Coming up in the show. Igen. Ez tetszik. Arszailag. Ez nem. De legalább nem az izometrikus kedves játékok. What the fuck was that? Ez az a kult játék, ami a Cult of the Lamb, csak nem lambekkel. Ez lesz neked tetszett. Talán. Laci, neked amúgy is ilyeneket nyomnak végig. Csak ezerszer rosszabbokat, ne kezd kell. Most ez egyszer ne kezd. Vanquish the opposition, burn the non-believers, indoctrinate the uncivilized, and survive the horrors. Grow in power and strength. Unlock new unholy sorceries to overcome the mightiest of enemies. You have what it takes to worship the Eldritch. Na, World Premiere, lássuk. From the creators, Guns of Icarus. Lehet lesz benne felfordulás. After almost a decade, Muse Games is bringing us a follow-up Yeah. to the airship combat game Guns of Icarus. Now, as with all professions, our work as gadget-crazed weirdos would be impossible if not for the laser watches and ejector seats of those who came before us. We stand on the shoulders of giants, crafty, unhinged giants. Which is why I am pleased to present, in an attaché case full of throwing knives and tear gas canisters, the latest intel on Bond. James Bond. Na végre! So we sent our secret Valami. agents to see what's happening at IO Interactive. Valami újdonságot mutassatok el a játékról. Yes. Yes. Ez újdonság. A devek fognak beszélni, igen. Kopenhága. When Was a card. And we figured out that we were going to work on such a legendary IP. We're very, very excited. It's a huge opportunity, and also Van the fact that it's been made IOI, for tehát years, just úgy néz ki, mint az the egyes, de excitement of a comeback of IO this interaktív. gaming in gaming. The colleagues that we have here are phenomenal, and I think taking all of their experience from Nem? the sort James of Bond. ancient fantasy that they've been building for all these years and applying it to the Bond Tudom, azt nem franchise figyeltél, has been nem azért mondom, incredible to see and de ez be már a part of. State of We're Play, ami making a szerdán volt James azóta. Bond game, Tudjuk, hogy ez but lesz. there are Ez egy characters teljesen and új locations that I think are gonna James make Bond the fans kaland of the lesz. novels and the fans Hasonló of the movies formában, and the mint cinematic a history Hitman really játékok, smile. legalábbis In a any kind of IP where frissebb there's some Hitman known játékok. aspects of the character, you can initially view these as constraints, but really they're strengths because we get to work with all these amazing partners. Aston Martin and Land Rover, collaborations with Omega, and all of these things. Úgyhogy ez visszatett nem a... Tehát ez nem egy filmes James Bond, meg stb.
Ez nem a filmes James Bond, szóval ez akkor neked tetszett, mert ez visszamegy teljesen a gyökereikhez, hogyan lett a MI6-be, hogy került be az MI6-be, mit csinált James Bond, stb. Ez egy teljesen új karakter. The most special thing about our version of Bond is that it's an IO reimagination of the origin of Bond himself. And it allows us to really dive in and lényegében ennyi. Visszamegy a gyökerekhez, hogyan lett James Bondból egy kém. Bond. We didn't want to go in and cherry pick qualities from different aspects of stories or whatever. We wanted to make something that was fully original. So he's young. He's someone who doesn't yet know all the things we know about James Bond. He has all the core qualities. So he's irreverent. He's inherently charming. Egy fél percre visszatakarak, bocsánat. He's not yet cold. He's not callous. Nem ezt akartam, várjál. He has that impatience of youth. Hol volt? Igen. Ez úgy néz ki ez a kis izé. Itt a két szeme van oldalt, és ilyen valamit nagyon élvez. He's getting the best head of his life, vagy ilyesmi. Bocsánat. And the story is very much about when you meet the harsh, political, dangerous... Az Icarusra, vagy mire? Vagy mire van artwork-od? Barda. We get to experience the character changes and the lessons he needs to learn, but also how he gets his famed gear. The world is a big part of how you solve the problems as you get to them. Using the environment and weapons and charm and obviously gadgets is a huge part. Yeah. We have a lot of the gadgets you'd expect and then quite a few you wouldn't. Nice. Oh, nice. So our long-time fans from our Hitman franchise can expect to recognize some of these core elements from our interactive in our James Bond game. A really core aspect of this game is what we call creative approach. And it has to do with standing outside an average location. We're going to give you an objective in here. Hogy, tehát ezt lényegében úgy képzeljétek el majd ezt a játékot, hogyha esetleg érdekel titeket, hogy ez egy Hitman játékra épül szinte, tehát ugyanolyan ez az tehát nagyobb választékban mehetek neki bizonyos feladatoknak. Ti döntitek el, hogy mondjuk egy lopakodós formában közelítitek meg a feladatot, vagy egyből így bum bele mindenbe, stb. Csak egy sokkal akciódúsabb, és inkább egy ilyen, tehát a Hitmanben kevésbé gyilkolsz. Meg hasonlók, itt meg azért, mivel ugye MI6-es vagy, így van engedélyed ölni, mint James Bond. A big part of the fun of playing the game is to see what he'll say. Köszönöm, mindjárt megnézem. Because he always has something great to say that you wouldn't have thought of. His quick wit and talking your way into and out of trouble is a big part of the core loop as well. If Hitman is a single-minded killer and basically the bad guy of the game, Bond is the hero. Még lehet ölni a Hitmanben is, csak ott nem az az elsődleges, hogy ölsz, meg ilyenek. Maga van pisztoly, meg stb., de nem az az első. A Hitmanben inkább az, hogy így úgy az audióval valami lett. Hogy a Hitmanben inkább az, hogy kiütsz embereket, elaltatsz, megfojtasz talán, de nem az, hogy ilyen, nem egy pisztolyos gyilkos vagy. Free flow combat where you're fighting multiple opponents at once. You can grab them and punch them and throw them into each other, use the environment. We really did strides and upping the dynamism, the kinetic feel of the combat, be that the melee combat and the shooting and the seamless in and out between that. It's very, very exciting. We as a studio and as a team have evolved a lot to do top class action, spectacle moments and spectacle situations, all interactive. The situations you get into are absolutely wild. It's because that's the 360 experience that our fans deserve and expect from a Bond experience. And we've really pushed our engine to sort of bring on this higher level of spectacle and fidelity to the game. This production has pushed our internal tech beyond. Like miles ahead of what we were able to do before. Depicting these beautiful different cities and locations, exotic types of vehicles, not just normal vehicles. So take everything we know, but also evolving with technology to deliver an experience that is more advanced than we've ever done before. This has to be a larger than life
action adventure story, and that's what we've delivered. But it's always with character at its center. There's never action for action's sake. It's because it leads to the next thing. It's because he needs and has to do this in order to succeed. Having worked on Hitman on and off for 20 years, this is the combination of all that work, all that skill, all that practice, coming together and finally seeing the ultimate spy fantasy come to life. Nice. Tehát lényegében ezt úgy adják elő, meg úgy adják el, hogy ez lesz minden, amit tanultak a Hitman játékokból, akár hibák, akár pozitív dolgok, az mind egybe fog, tehát a hibákat kijavítva, és akkor egybeépítve lesz az egész a First Light-ban. És ez egy ilyen ténylegesen fullos game sztorit fogunk kapni. Ami amúgy jól hangzik. Ezzel Alexevicsot tudom elképzelni, hogy játszik. Egyébként. Magamat semmiképp sem. Már most az első ugrásnál leestem volna, olyan béna lennék abban. Bármi is ez amúgy. Sziasztok! Ez mi ez? Na, World Premiere. Let's see. We shielded our city. Safe but trapped. We endured. Until now. Until you, time traveler. Only you can shatter our chains. Guide our armies. Defend our kingdom. Ez egy MOBA. Repel the evil hordes. Roguelike MOBA, ami nem online, csak... And restore the might of our city. Glands of ez Tower bastions Defense. still whisper secrets. Mondjuk picit ilyen V-Rising is. Picikét. Meg, tehát az nagyon sok játék kombinációja egyben. Tehát sok játék eszembe jut róla. Tehát még egy Heroes is lehetne, csak nem az. Ever Siege. Untold Ages. Alpha playtest hammer. Nem adja... Oh. If it feels like something's been implanted at the base of your skull, that's because there has. It's in your best interest to listen to me. Mert... Big Face vagy a Ever Siege, Untold Ages. Vagy a Big Face. As you can see, we are running a fine-tuned engine As you can see, we can't. of gaming goodness. Oh, speaking of, Sean, what's going on with the rig? Let's find out. Big ol' man. Jacob, status report? We're doing great Nyilván down ez here. disznó. Jacob is Nem igaz, focusing on Lac. what we're installing next. I'm just wiring up everything with our Gigabyte Aorus X870E motherboard. It's got a suite of features for Certified reliable Classics overclocking így van. and memory performance, and its built-in thermal armor and heatsinks will keep our Ryzen X3D rig running great without running hot. And of course, our GPU, a Gigabyte As you can see, Radeon we RX can't. 9070 Yes, XT yes. with RDNA 4 architecture and 3rd gen AMD ray Imádom tracing ugye a tech for Good Mythical competitive Morningot, vagy 4K GM-emet. performance. Awesome. Kinek mi? And for those of you who want to speed up your own PC build, I've got a technique I always use. A montage. A what? A montage. Oh, a montage. Right. Great idea, Frankie. Freeze frame high five? Freeze frame what? Not gonna lie, I'm starting to get a little bit worried about the rig booting, but oh, perfect. In the meantime, here's some new tech for you, or should I say, some new Terra tech.
Then sleep. Egy picit tényleg. Nem érnek most semmit róla. Pedig ahogy 100 000-en nézik. Ami az egy sok. Scrap Mechanic tényleg olyan amúgy, igen. Button Steroids. Eddig 4 darab játékot értem fel magamnak, ami nekem tetszik. De ott volt még az a vonatos is, csak azt nem értem fel. Terra Attack Legion, Play the Demo. 100 000 ember, igen. Itt majdnem 100 000 ember. Na, hol mész ki? Miért olyan népszerű most, bazd meg? Ja, várj, ez Paralives. Ja, ez Paralives. Vagy nem? De, szerintem ez Paralives. Jó, ez már korábban is ilyen volt, de... Bár nem biztos, hogy Paralives, még nem vagyok benne 100%-ig biztos, de Seems Like az biztos. Ja, ez Paralives lesz. Ebben pörög ez, mint... Az Future Games Show-n 30k volt. Kajak! Shit. Nagyon pörög a chat, látszik mennyire... Hát lehet, hogy csak nézik az emberek. Végülis az a jó, hogyha ezt ténylegesen nézik és nem a chatre írkálnak, hogy milyen fos. Akkor ténylegesen érdekli az embereket. Amúgy ha a Paralives-zal nem voltatok annyira képben, az egy elég régóta fejlesztett, egy fejlesztés alatt álló ilyen Sims koppintás, kicsit a House Flipper X Simsnek mondanám. Ja. Mennyit változott egyébként, amióta emlékszem rá? Na, Welcome to Lost Reef, ez a People Can Fly-nak az új játéka. Ez is amúgy egész faszán nézett ki. A trailer alapján, amit eddig mutattak. Ez is amúgy egy ilyen 4 játékos túlélő game. Picit olyan, mint a Forest, csak nem annyira para, bár vannak, tehát amikor este azért az, ez is para tud lenni, de nem annyira durván. Meg ez egy ilyen PvPvE játék. Azt hiszem. Tehát az, hogy játékosok ellen is harcolhatsz, meg kell is harcolnod, meg amúgy a szörnyek ellen, meg az állatok ellen. Sörösbe kell fóliázni a streamed. Ja, igen, nem is egy, meg 2, hanem elég sok gay moment volt. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. Play the demo, na erre kíváncsi vagyok. Ezt mindenképpen kipróbálom, ha nem is tartalmaz belőle, de mindenképpen kipróbálom. Épp kicsit, de végre már bazd meg, hogy épp Oh, I didn't see you there. Don't mind me, I have got a special friend stopping by, but don't tell the folks upstairs. It's a surprise, you see. When you see them, just let them know that they can add any of today's exciting games to their wish list. pcgamer.com/ Follow the link below to see all the goodies in today's show. Elírtam volna, és And in ezért the nem meantime, találtam. let's see what our friends over at Rogue Snail have been cooking Igen, up. elírtam, ezért nem találtam. Wishlist. Na. Meu Deus. Perdoe essa pobre coitada. Que de joelhos rezou bocado. Pedindo pra chuva cair. Ami ezzel leszpoilerezték a játékaikat, ahogy lát, amiket itt bemutatnak. Egyébként. Sertão é rico para quem tem olhos de ver. Elméletileg van nincsen sok hátra. Ezek, ugye ez átnézve a játékokat. Uma pessoa pode lavrar chão que nem mesmo cactus consegue brotar. Todos precisam saber sobre o que de fato aconteceu em Canudos. Eles moveram mundos para acabar com o nosso lar. Perdemos
mas resistimos, como um mandacaru no meio da grande seca. Egim is simogatott azzal a zsebébe. Hell, cock, I mean clock, I mean cock, I mean clock. A Gunnar mindenetet. Hell, nem comes, hanem csak jönni fog. Erre kíváncsi voltam az előbb is, hogy ez mi a faszom. What the fuck? Ez a Black and White-nak a reversed változata? Ha nincs meg a Black and White, mi volt az a játék? Lényegében te alakítottad az Istent, tehát te ide tetted az embereket, meg oda tetted az embereket, így dolgoztatod, úgy dolgoztattad, meg mit tudom én. De lényegében te voltál az Isten abban a játékban. Itt pedig most ez úgy néz ki, hogy teljesen ellentétje lenne. De kurva jó ötlet. Ez, na, végre valami kreatív. De kurva jól néz ki. Ez amúgy ötletes. Sign up for playtest. Milicionár. Na, World Premiere. Torocka. Chef, opening your own restaurant may feel like a fairy tale, but it's trickier than it looks. Customers curse you. The hordes line up at the door. Elder gods are summoned. All of this can really burn your biscuits, but you will be forged in the fires of the kitchen. Sharpen your knives and master the magic of food, for an ancient hunger has awoken. And the path to a demon's heart. Ez a baj, nem tetszik. Arcane Eats. Ha nem egy kártyajáték lenne, akkor meg ki is próbálnám. Hey, let's check in on how things are progressing with the rig, and make sure there aren't any saboteurs in the mix. Hey, Mika, how are the kids looking down there? Oh, it's not looking great. They're hooking up a. Oh my God, they're hooking up the PC to a printer. No, printer, it's too dangerous. I told them the rig is way too valuable to be anywhere near a printer. I know. We have to stop them. No. It's too late because they're downloading a driver. Oh, wait. God, why? Maybe it's an okay. Jacob looks like he's laughing. Oh, no, he's sobbing. Oh, no. And now he's cursing God. Yeah. Why, you maniacs? Why? Damn you, printers. Haven't you taken enough from us? Well, while our team does some troubleshooting, let's take back the post-apocalypse from hordes of mutants in co-op roguelite Guntouchables. A Shawarma az kurva jó játék volt. Ezt telefonra letöltöttem, és telefonon sokkal szerep játszani vele, mint PC-n. Welcome to Guntouchables. It's not a game, it's a state of mind. It's about having such a cool gun, you're untouchable. That's why they call it Guntouchables. Collect crates in the wasteland to help you kick more ass. But your enemies are getting upgraded too, and that's where things Igen, van. So get ready. Nem ez co-streamer, látom a And smack stuff with a shovel, and shred stuff with a bone saw, and snipe stuff. Survival is about sticking together. Jövőre a Future Games sorra fogok kelni co-streamer lehetőséget. De ezt most mondtam Barna, igen. Ugye Laci írta, hogy vezek a Shawarma, és van telefonos portja. Nem tudom, hogy iOS-re van-e, Androidra fixen van. And that's to become Guntouchable. Coming to early access on June 17th. Wait a minute. Pillanat. Meg van fordítva, tudom, de ott van a Shawarma Legends. Nem is hiszem, hogy fog fókuszálni, de itt van. Igen, Lac?
Ultra kill, layer 8 road. App Store-ban is van, akkor nice. És ingyenes, ugye? Legalábbis, ha ingyenes, nice, király. Na, tessék, lehet játszani vele. Coming up in the show. Jobban lekötlen, mint a jeppelős show. Nem vagyok én itt elég, ahogy nézed a helyemet. Okay. The earth lies shattered wasteland. Above endures the prophecy sky. Azt hittem, hogy nem lesznek ennyire indie címek. Szóval jövőre mit szóltak ahhoz, hogyha FGS co-streamer lennék? And this is the Superhero Dispatch Network. I hope you're ready for your first shift. Wait, we're doing this? Hey team. Végre valami. Mondjuk nem újdonság, de legalább. A Dispatch nagyon-nagyon város lesz. Volt már, igen. Hát amúgy, most a legutóbbi videóm, hogyha nem láttatok a stream után, nézzétek meg. Akkor nézzétek meg, abban bemutattam a Dispatchet. Demo out today. Hát már elég régóta kint van a demo. A promo! Sell out! Mess off, vagy mess off. Annapura. Tőlük mit kell tudni, Bence? Hát te ennyire meglepődtél. Ők csináltak a straight. Ők csináltak a straight. Ne basz ki. Most ez bicikli versenyzős game. Mi a manó? Hát ez nem egy straight. Hát nem. Igen. Meg ők csinálják majd a Lego Voyage-ezt is. Wait a minute. Wheel World is the rare kind of game that leaves you asking the important Meg a questions. mixtape-et is. Why aren't all the world's Mennyi mindent csinálnak ezek a srácok itt? We can only hope the answer reveals itself someday. Until then, let's turn our attention to the latest from FBC Firebreak, the next game from Remedy. And if my tracker is working properly, it looks like Frankie met up with the Bureau. Ez egy mix, a gameplay mix meg in-engine footage. I don't care about your day job if you can hold a gun and use a tool. Firebreak needs you. I'll be frank with you, this ain't an easy shift, but at least you won't be alone. Your fellow firebreakers will have your back. Hogy hátba baszta. Fixing together, and hell, even showering together. Ez a mi játékunk. Stand your ground and stick together. It'll be more than enough to survive. Együtt tudunk fürdeni végre, srácok, mit szóltak hozzá? Fürdés, what's that? Visszatok fürdeni! Istenem! Ezekkel a videójátékban együtt fürdenünk. Akkor hát tűzk egy időpontot, hogy mikor szeretne kártyázni. Ennyire egyszerű. Next day. Holnap mondjuk pont nem jó.
absolutely epic. Delivered on all fronts, but it did take me back to my student days. It might have been the post-it notes, the traffic lights, and the slight feeling of regret in the shower. What have we signed up to? Mike Kayata, you're the game director of FBC Firebreak from Remedy Games. Thank you so much for joining us. But what have we signed up to here? Yeah, lots. So that was our big launch trailer. We're coming out in just over a week now, so we're really excited to share a lot more of the game, stuff that we haven't shown, a little bit of all of the 5 jobs in the game, which are kind of different crises that you have to deal with. But yeah, so we're getting close now. I remember when Control came out in 2019, and we're revisiting that Igen, amúgy annyit kell tudni erről a FBC-ről, hogy ez a kontrollvilágában játszódó elég ilyen agymenés és shooter szinten. Az nem csak az agymosás egyébként, hanem mást is mosnak, csak hát mi ezt megtagadjuk. I mean, you did have a lot of fun in Control. And also, we're in first person this time, so... Yeah, so of course, very different. And I think, as anyone can tell from that trailer, we're extremely, tonally to the side of Control. And this was a really big challenge for us, because, of course, Control was very moody and atmospheric and very, horror-tinged. But, of course, it did always have that little edge of absurdity. And speaking to that, this is kind of why we leaned into that more absurd angle. Because, Control was very carefully built for a single-player experience. Since we are sort of a kind of joke around with your mates and just kind of have fun thing, we didn't want to totally betray that franchise, but we did want to take those kind of recipe components and just flip them around. So we keep that kind of edge of horror and tension and stakes, and we just add a lot of the absurdity at a higher value. So for example, you saw Sticky Ricky, our gigantic monster made out of sticky notes. In one of our trailers, somebody I think actually shouts "Sticky Ricky! Sticky Ricky!" which was to us very, very funny, but that character, completely terrifying. And Sticky Ricky is joining us today. Az IGN, ami most tette ki, getting himself together and maybe he'll answer 3 órával a few ezelőtt, hogy karácsony környékén fog megjelenni a CX Song. Are there roles that we can adopt in this game? Yeah, absolutely. So the game is kind of built around a trifecta of kind of saved loadouts that are centered around Xbox-os tools, crisis kits, and each one was developed with a different play style in mind. So we have one that kind of gigantic, liquid globules you saw in the trailer. The person we always just imagine almost like Scarface, I don't really care, I just kind of want to, paint the world with something. And then we have another one which is a tool that kind of looks like a poker stick mixed with a defibrillator. And you might be surprised, but we always have this as a precision and tactical instrument, just because you can kind of relocate yourself and move around easily. And then we have the last really complex tool, which is literally just a wrench. Just a wrench. It's a gigantic piece of steel. So we made a lot of active decisions to try to get people right into the gameplay. So that's at the cost of some direct storytelling, but we haven't scrimped any on the world building and the big narrative and what it feels like to be inside of the oldest house. We do associate Remedy with these big narrative games, so much imagination, atmosphere, obviously Alan Wake, obviously Control. Sure. So this feels like a new departure for you guys moving into this space. So why? Yeah. And to be clear, it's fundamentally different. You shouldn't go into this game whatsoever expecting those type of experiences, which, by the way, I personally adore. I started Remedy as a massive fan of Remedy, so this isn't a pushback on that type of experience. But the thing is that we, as soon as we started making more than one game at the same time, we just wanted to say, hey, is there a way to kind of open the doors? If you are a huge Control head and you know all the lore and you really love it, and you can't convince your friends to try this game out, we wanted to give that kind of step in. So even though it's not really what Remedy is today, I do hope that a little over a week from now, it will be part of what Remedy is in the future. So, Mike, as an online cooperative shooter, what does this game look like in, say, a year's time? Yeah, that's a great question, especially because, the online space, I think a lot of people treat it very differently. One of the big things that we're about is avoiding kind of FOMO, engagement. You don't need to check in every day. We're not going to kind of add a timed battle pass. So if you come in on day one and you come back to us a year from now, all you're going to see is all the great stuff that we add. And speaking of that, already in this year, we're going to add 2 more jobs. That adds to the other 5 game modes that we ship with, already growing it by about 40% by the end of the year. We've got additional endgame systems and lots of plans. I'm just pitching it's a stapler, opened out, and it just... Okay, I have news for you. There is a stapler in the game.
I'm a genius. So in the game, actually in that trailer, you probably saw that big traffic light. That's actually called the red light. It's not the driver may have seen in control. It's now corrupted by the hiss, and in certain settings, it can show up and kind of hit you with a big red light. You're not allowed to move until it gives you a green light. There's another one, which is a stapler, which if you are a super control nerd, you might remember from some of the posters. 5 játékot írtam fel magamnak, az egyikük ebből amúgy egy pre-show game volt, és hogy összesen eddig 6 érdekes játék volt ebben a... And it kind of behaves like a fly. It sort of like buzzes around your face and gives all the enemies a lot of additional health. So yeah, there you go. Több mint másfél órában. Lots of ways to play this game. Of course, we're on all the major consoles, on Epic Games Store, or you can head over to Steam where you can wishlist the game today. It comes out June 17th. Grab your friends and we hope. De most én is kezdek el elmosodni. Go clean the oldest house. Sign up today. Thank you so much, Mike, and good luck. Thank you. Júni 17. The FBC, lovely bunch over there for, as long as they last. Hey, didn't we cook up a few trinkets for FBC personnel at some point? I mean, we offered, but spy gadgets just don't hit the same way when you spend your whole day working with evil typewriters and turn your bones backwards. Yeah, that's a fair point. Well, up next, if you've been looking for the perfect excuse to wear a toga, and who hasn't, here's a look at Ubisoft's next entry in the long-running strategy city builder, Anno 117, Pax Romana. Anno 1700, vagy mi? 117. Tehát egy új Anno game. Volt egy koronavírusos videó, egy ilyen online óra keretei belül, és ott mondta be az egyik diák, hogy na, csak kinyerted. Úgy hiszem, ez volt a sztori. De ez kurva rég volt, 5 éven, vagy 6, attól függ, hogy nézzük. De most sosem voltam egy Anno játékos. Jaj, elnézést. Bunkóságásítani. November 13-án jön az új Anno game. Anno 1117, Pax Romana. Going up after all? Yeah, no, I'm Nate, and you're... Baby Steps? Ez is egy annyira kibaszott random játék, hogy ez hihetetlen. There's a tower. Emlékezetes volt, mert emlékszem a nevére. When you get to the top of the tower, what's there? It's like a top of a tower. Pax Romana. Here we go. Ahogy a screamek jók. De milyen izmos a lába amúgy, ez még mekkora fellász. Bár nekem is ilyen seggem lenne, nem panaszkodnék, hogy milyen kövér vagyok. Ez az ilyen vises Harry Potter, vagy kiégett Harry Potter. Szeptember 8-án jön, és most már van demo hozzá. Köszönöm szépen, Laci. Oké. Fat Shark, Warhammer. This is June. You are Justice, igen. Ez még börtön cuccos, baszki. De persze a gépi, köszönöm. Warhammer, tényleg Warhammer game volt. Endless Legend 2, volt első része? Alright.
Benn marad egy kurzor az előbb a videóban. Most akkor tudom, hogy mutatni akartál, na így kell mutatni a gameplayt, hogy UI is van, hogyha nem akarsz... Mindegy. Kicsit olyan véna volt, hogy ott most a kurzor. Mint úgy, amikor nem volt sem, tehát mint hogyha egy sima cinematik lett volna. Uncover the dark truth. Augusztus 7. Early Access-ben fog megjelenni. Nice. I'm sure you're eager to see more of the rig, and I'm eager to show it. So let's check back in with the build and see where things are at. Oh, hi, Mika. We have had a slight hiccup. Looks like Jacob forgot the #1 rule of a new PC build. An offering before you start. Jézusom! Egyébként You have to do the sacrifice. egyszer már ez az alaplap bent volt a gépben, nem? All right, I should cut him loose while he's still got blood. Sit still, Jacob. I don't want to hit any important bones. I am loving how normal things are today. And a quick reminder, you can find every single game from today's show in one place at the PC Gamer Steam page. Massive cringe. wishlist. My own wishlist is currently buckling under the strain. Ez a pcgaming show talán év végén lesz, de nem vagyok benne biztos. Here's our next world premiere. A brand new game published by Punkle, the creator of Vampire Survivors. Get ready to go. Na, a Vampire Survivor game kiadójának az új játéka. Low Taper Fade. Milyen jó játék lesz, hogy szét kell basznod a billentyűzetedet? Végül is. Ninja's got a low taper fade. Vagy mi volt ez a zene? Vagy jingle. Vampire Survivors mennyivel jobban nézett ki? Ninja vagy mi? Ez most a ninja? Ja, igen. Ezek a jepszesenek arra jók, hogy duolingok leckéket csinálnak alattuk. A Berserk ordán, ja, ez tényleg olyan. You know what else is massive, és a low taper fade. Tényleg? Azt nem tudtam, hogy a You know what else is massive is az a V. Hanyadik napnál tartasz? Ha 51. Jézusom. Amúgy, ha már nyelvtanulás, akkor én egyébként a Serafánt ajánlom inkább, az nekem jobban tetszik. Sokkal inkább egy értelmesebb köntösben tudsz nyelvet tanulni. Legalábbis angolt biztosan. Én azt próbáltam ki. Tényleg? Azt hittem, hogy duolingózol, nice. Akkor helyes lesz. De jó, ne bazd meg. Nem a Serafán. Na. Májkapunk. Welcome, everyone. Happy to be here. Greetings, local life forms. Delighted to meet you. Open your mind. This could be a party. We simply can't pass it up. Off we go, buckaroo! Lippo Plus. For when you want something a little different. Coming your way. Now. Hold up. What's on your mind? Aliens. The anomaly. The bend. We could theoretically send TV 454. We already are. The Bend is a planet-wide hallucination and a hoax. Everybody seems so anxious to say something that they don't get their facts straight first. Consider the Bend as a source of signal intrusions and dangerous interference. The Bend is the future. It's our future. Couldn't catch me zooming into any bend in space. Let us eagerly embrace the abyss. Another dimension and television. Only on Blippo Plus.
all those games have looked great, and wouldn't you know it, we got tudom, ez mi plenty more to volt? show you. Check this out. Hey, I'm Felix Schade. I started Morbid Metal a few years ago as a solo dev, and what began as a small passion project has evolved into something far more ambitious. It hit Steam Early Access this summer, and I can't wait to show you more. Morbid Metal is a fast-paced, roguelite hack and slash that is built for intense combo-driven combat. You play as an advanced AI, trapped inside a deadly simulation. Your mission? Explore its beautiful and brutal iterations, grow stronger, and prove your worth to your creator. You'll control Mi up to faszán 3 néz ki? characters. It's a bit like switching weapons in a szemforgatás a shooter, roguelite-ságra except here, ment. you're switching full-on playstyles. Most ez az új Each character nagy has their own trend, unique combat style and active hogy abilities, roguelike, which meg are unlocked roguelite as you játékokat explore csináljanak the az emberek. simulation. You can even chain attacks between different characters. Start Ugye with solo Vector dev to amúgy, quickly igen. dispatch enemies, Ami switch to tök menő. Flux for a flurry of hits, and finish your combo with Echo's special attack. Mastering each playstyle will be essential, as you'll face a variety of powerful Nagyon jól enemies, néz ki, each igen. with their own Teljes attack mértékben. patterns and weaknesses. And at the end of every biome, you'll face powerful bosses. These are dramatic, high-stakes encounters designed to be tough but rewarding. Each new run reshapes the world. Layouts shift, enemy types change, Ez a and solo you'll dev, have így to van. adapt and make strategic choices to succeed. Choose character upgrades, buffs, or curses that change how you play. Some of these choices push you to take risks, others offer abilities, rewards, and modifiers, which alter your combat style, making each run truly unique. Morbid Play the free demo Metal. tomorrow during Steam Next Fest, and wishlist Aha. now for És early van hozzá access demo. on August 20th. Nice. Ez kicsit ilyen Celeste-like game. Oh, what the fuck? De parák. Ez az arca nagyon parai, ez a paintes. What the fuck? Ó, bazd meg. Mi fasz? Q4, Love Eternal L. Peggy 3. Sabert, ez nem az a játék, amit te beküldtél? Buszos játék? Mi volt egy ilyen tömegközlekedéses game, amit beküldtél a csoportba. Buzzbound. Good morning, Emberville. Tessék, ez is csak ti játékotok. Today is the first day of our very own public bus service. The bus services will start in the tracks and ash tree, but will expand to more neighborhoods as passenger approvals roll in. Nekem akkor is az igazi buszos játék az a Bus Driver, amit még a Freddy D is bemutatott. Nekem az a busz szimulátor, annáltok nekem nem kell. So get out there, ride the bus, and let your voices be heard. Wishlist today. Nice. Hey, Sean, should we see what's going on the factory floor? Make sure there's no production line issues holding up the rig? Well, that's a great idea, and I've invented the perfect spy gadget for just that. Hey, Sean, there is a big window right behind us. We could just look through that. Oh, look through a window? What is this, the Stone Age? You know, I'm pretty sure they didn't have windows in the Stone Age, Sean. Why would I use an obsolete Stone Age technology when the wristwatch I invented is capable of tracking my steps and hacking into any camera system on the planet instantly? Okay, that's actually really amazing, Sean. Well, I'm glad you like it because I took the liberty of making a Mika model a gift
from me to you. Here, tap on the icon and you'll instantly hack into the warehouse cameras. Okay, Sean, this is a little bit much. Wait, I have to make an account to use this? Well, it's a free trial for 7 days, but then it's only $9.99 a month after that. What? And look, 2-factor authentication for safety. Sean, this is and now I have to connect my Steam account? It's plot vision as a service. Ez is tüzének tűnik. Atmoszfér. És az a Steam 26-ban jön. Oké. Subject decimated. Wow. And we're the rats in his cage. You're going to get us out of here. We better get to work. Ja. Void Breaker. Augusztus 20-án jön. Na, World Premiere, nézzük. Ja, ami most volt egy ultra kill game. Smash. Oh, what the fuck? Grave Seasons. You know, it's about time someone made a cozy life sim filled with supernatural horrors, just like my everyday to day life. Tetszik. And of course, it's from Blumhouse Games. Tehát igen, ezt én szarjúval ilyen szarajt. Missing from Stardew Valley was the ever-present danger of murder. So this should hopefully scratch an itch. And Grave Seasons isn't the only world premiere horror game we've got for you. Feast your eyes on this, if you dare. Na, még egy World Premiere horror game. Blumhouse. On this most auspicious of nights, I would like to raise a toast. New friends, I bid you welcome to the club. We've got to get out of here. This will help. I'll keep an eye out for anything dangerous. I'll check for anything on the floor. A terrible curse has drawn you together, but fear threatens to drive you apart. Did you seriously Én nem logok ki annyira a képből. Hogy így hátradőlök. Keep your cards close to your chest. No, this isn't right. For you'll need to decide who you can trust. Is somebody there? Before the rest of my guests arrive.
Nekem is amúgy barna. Vampire the Masquerade, Bloodlines unofficial patch, Doom 3 Phobos, and more mods join GOG. Pre-installed and ready to play. Nice. Smooth Heroes as 3 nem never felakadt a before. szemem egy Just add picit. the mod to your library, click download, and install it. It's that Szerintem lassan simple. vége lesz már GOG amúgy. has teamed up with modding communities to bring you iconic fan creations, which, by restoring cut content, fixing long-standing bugs, to introducing entirely new quests, characters, and experiences, breathe new life into classic titles. Jó, Heroes 3. Oblivion, nice. Later this year. Sky Oblivion. Mert ugye ez ilyen mod cucc. Get some fast food. Velocity noodles. Fast food at this bad. Mi? Ez... Ez nem a Discord Asylum egyébként, picit. Ez a játék, nem. Deadwire, Steam September. Nice. Susos 6. óra Vibe. Egyébként. Az aranyos game-nek tűnik, csak és nem fogom kipróbálni. Legalábbis nem úgy néz ki, kipróbálom. Ez kicsit ilyen Animal Crossing-nak hat, amúgy. Tudom, de... Láttam. Már Barának is mondtam, nem ezt mondtam, hogy szakni oda vagy, mert neked sem mondtam, de hogy... Amikor azt mondom, hogy Laci ne ír be kumot, akkor Barna beírja helyetted, szóval... Well, Sean, by using my advanced spy technology Mert and végül looking vicces. out the window, I think the rig is just about ready to boot up. Hey, Frankie, how we doing in there? I think we are just about ready to power this bad boy up. Végre. What do you think, J-Money? She's ready to roar. Sean, would you like to do the honors? Oh, you guys, I thought you'd never ask. Ugh. It's alive! Meg ez menőset volt. It's beautiful. Ahogy tényleg faszán néz ki a build. I love it more than any parent could love Dear their child. God. As a mother, I take offense to that. But in this case, I'll allow it. And if you are watching this now, this very PC could be yours. Mika, what do they need to know? That's right, you could be the proud owner of the rig. In all of its top-of-the-line AMD-powered gaming glory. All you need to do is follow the link below and fill out the PC Gaming Show survey, and you will be entered in a chance to win. I mean, I'd like to enter myself, but I am public enemy #1 in 14 countries, and I'm not about to add another. So head on over to pcgamer.com/survey now and get your hat in the ring. So our build might be finished, but we've still got more games to show. So let's take a look. Protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. May the Lord protect me from the evil within. Internet server erről van a survey-nál amúgy. Nem lehet most még kitölteni. Lehet, hogy annyira rágnak az emberek, hogy összeomlott az egész. Mi a fasz? Aj, nem áll.
kajak, azt hiszem, nem figyeltem. Akkor mindegy. Persze a magyaroknak, vagy az másoknak nem kell. Nem kell lehetőséget adni sos az ilyenekhez. Fasz ki van. Amerikában lelőnek, briteknél leszúrnak, két legjobb lehetőség. Abyssus, Amogus, We're PlayFusion, a studio done playing by AAA rules who still believe games belong to players. Ascendant is an FPS capture the flag reimagining where strategy collides with chaos. It's like capture the flag on crack. Edmund McMillan of The Binding of Isaac. This here's Tyler Glale. Yeah. We're coming to you from Santa Cruz, California. Hometown. Number 1, this is not a wig. Yeah. Number 2, we got a game coming out soon. Yeah. Here's the trailer. Yeah. What seems to be going on with the little guy? Yeah, I think my cat's sick. Yeah, he's got a broken neck. He has horrible IBS. His mouth and one of his ears are missing. His soul was removed by a Kondarian demon. What was that last one? He's taken a shotgun to the face a couple times. What? He's got rabies, I'm pretty sure, and he's made a deal with the devil. He was stabbed repeatedly in the neck, chest, face, and hair. He's incredibly dehydrated. He has depression. Who doesn't nowadays, right? He appears to have a conjoined twin. I don't really. He has a gambling addiction. He was probed by aliens. He was mauled by a large headless beast. His tail appears to be growing ahead. He has ADHD. He got into a fight with a dog. Eugenics, coming to Steam February 10th, 2026. Magnificent games and a magnificent game ez egy játék you volt. could win. Once again, head over to pcgamer.com/survey for a chance to claim the rig. Mika, have you noticed that since powering her up and hearing that annoying, super ominous voice? The very fabric of our plane of existence. Kedves Run through játék, this ügyes, szép terrifying játék. unknown being drawn in by the awesome processing power of the rig. Oh, thank God it's not just me. No, it's not. And you know what? I know we shouldn't mess with whatever this is, but the rig. Yeah, I feel it in my teeth. God, same. But okay, listen. The show's almost done, so let's finish strong and agree to stop messing with whatever is saying the rig. Great idea. Let's close out the show the same way we began, with a trio of exclusive world premieres. Még három játék. 3 premier, és vége. Legyenek jók. Paul Mason, 34, former surgeon at Westwood Hospital. You've been brought here to Az perform ilyen surgery. IRL. Az Alien? Paul Mason, former surgeon at Westwood Hospital. I don't know how, but I think we've done this already. Oh, what is the way out of here? Dead Reset. Warning. Specimen containment breach. Interaktív horror, yes. Ez a mi faszán néz ki. Szeptemberben jön ez is. Unreal Engine 6. Unreal Engine 0.5. Uccio.
What a spectacular show that was. The games, the rig, the gadgets, the non-lethal electrocutions, the thermal paste. Oh my God, the thermal paste. And speaking of gadgets, we've got time to show off one last little invention of ours. Oh, goody! Inside this keyboard is a hidden compartment for storing hand-encrypted messages, and I've left a special farewell message for the viewers. We have just got to crack it open. Yeah, this is just a normal keyboard. It's Jim's from accounting. Poor guy can't catch a win, and this soon after the divorce. Oh, a reminder to everyone, thermal paste isn't food. A big thanks to Frankie and Ezt Jacob for akkor kellett volna building elmondani, the amikor ring. nézték az And emberek. thanks, of course, to all of you for tuning in. We'll have to work super hard to top this when the PC gaming show Most Wanted returns in December. Thanks for watching. See you in December, everyone. Igen, decemberben is lesz egy amúgy. Akkor jól emlékeztem, hogy mostanság volt egy. We're going. All right, it's time. Tell me when. Hello, everyone, to the PC Gaming Show pre-show. I'm exhausted from that. Trust me, you do not want to miss it. What the? Just what I like to hear. Igen. Oh, hi, Mum. Hogyha nem jött teveset volna, ez mind gag meg vicceskedés. It's alive! You went like this. Yeah! It's alive. Oh. Shots for everyone. Mum, I'm currently on Igen, set building a PC. There it is. Oh, did you hear that? Jesus, Joe. I'm a monument to vanity. B. Hurry up, we don't have any time. Oh. Mum, I'm filming right now. I'm seducing you. Are you aroused? I can just, I know how to read words. 100 000-ből lett 40 000 ember. Whoa. Elég várom, jó hé. Let's go back to the top. I inhaled my spit. Better hurry up. This is starting to hurt, my guy. I can hear you, and so can the rest of the crew that I'm currently filming with. Let's take a look at our next game. That's a good take. If you dare. Spooky. Ajaj. There are 3. 12 p.m. Pacific for... Oh, it's on the end of this. Az olyan gémnek tűnik, csak... I'm ready. Hi, viewers of the PC Gaming Show 2025. Hello. Just get ready. There it is. Incredible. Bye. That might have been my greatest take of all time. Micsoda? Way better than State of Disappointment by Sony. Micsoda? Ez! Már oké, indie játékoknak ez egy tök jó spot. Mondjuk attól, hogy indie meg stb. Nem kéne ennyire leadni ezt. Tudom, PC gaming, ettől egyediek, ettől egyed ez a show, oké. De... Jó, amúgy jó volt, szép volt, köszönjük szépen a lehetőséget, mint indie fejlesztők, vagy nem tudom. De... A tavalyi ez jobb volt, a téli. A téli ez sokkal jobb volt. Jöjj le a faszba, jó? Köszönöm, nem beszélkedek veled, Laci, jó? Perban. Cuncsi volt, a másik kettő jobb volt. Hát, mert most volt, hogy 3 ilyen, most nem tudom, mire gondolsz. Melyik másik kettőre. Mert ugye volt a... Írd meg, és akkor annyi. Mondást. De jó, hogy lesz. Igen, a Summer Games Fest volt a legjobb. Utána az Xboxos, még úgy, ahogy, de ez az FGS, meg a pcgaminghu. Holy jeez.
A streamet utolsó 20-30 percéből lehetett vágni, hogy why do we still here? Why are we still here just to suffer? Igen. Igen, amúgy. Nem. Amúgy ez fasság, vagy köcsökség volt tőlem, ez tény és való, hogy amúgy tudtam nagyjából, hogy mire lehet számítani, de annyi ismétlődő, szinte ugyanolyan ötletre alapuló játékot mutattak most be, hogy ezt elmondani sem tudom, hogy mennyire elszomorít amúgy. Hogy mindenki egy izometrikus roguelike-ot csinál, vagy roguelite-ot, ilyen-olyan egyik ilyen low poly, a másik pixelet, a másik voxel, a másik nem tudom mi, hogy ugyanazok a játékok voltak, csak más kinézettel. Vagy Souls-like, igen, most egyébként az volt a legkevesebb szerencsére. Amíg meg Souls-like, a mostanság az meg Japánban játszódik az összes, mert oké, nagy az ázsiai meg a keleti kultúra, meg így a mitológia a részükről is, lehet tök jó. Ameddig nem, tehát amilyen kevés Japánban játszódó játék volt, most annyira túlságosan nagy a piac, vagy túlságosan túl van tolva ez a piac. Mikor kártyában nyomni a reakstreamet. Hát én nem fogom egyébként, mert én nem tudom, én is játszhatnék ugyanúgy meg, de én próbálom ezért a komolyabb részére megfogni a dolgokat. Ennél egyébként tényleg örülök annak, hogy van egy ilyen platform az indie fejlesztőknek, vagy ott volt az egy szóló deves csávó, vagy szóló developer emberke, a Morbid Metalnál, az például oké, ha a többi indie csapat is, és nem kell mindenkinek ilyen komoly hangvételű játékot csinálni, ezt értem, mert nem mindenkinek való ez a komoly hangvételű játék, vagy nem akar komolyan, vagy nagyon komoly játékokkal játszani, de a legtöbb ilyen játék, ami most így be volt mutatva, közel sem volt olyan quality, mint például csak az egy játék. A Solo Dev volt az egyetlen értékelhető, ami kicsit... Igen. Jó, hát amúgy nekem még tetszett egyébként volt az Ambrosia Sky cucc, a Fresh Tracks is jó volt, a Botsu, az is ugye az a izéke volt. Azt hiszem, az is egy Solo Dev game, egyébként a Botsu. Legalábbis úgy emlékszem, hogy az volt. De... igen. Mert nem biztos, várjál? Botsu Reveal Trailer. Ja, mindegy. De még ez is a Devolver adta ki, szóval nice. Szóval mindegy, szóval, hogy még azért volt egy pár értékelhető, azt aláírom, vagy ez a Grave Season is kurva jó volt. De hogy... És igen, mindenkinek el kell kezdenie valamilyen játéknál, meg valahol el kell... Mondom, most nem láttátok, mert nem ott voltam, bocsánat. Szóval, hogy kell az ilyeneknek is egy platform, meg egy bemutatás, tök király, tök szuper, szeretjük az ilyeneket. De ez... Nem voltak annyira egyedi játékok. Sajnos. És én ezért azt úgy sajnálom. Kötem DC, mit között neked a show? Ja, az Algaflexet küldted? Yes. Ezt róg, de nem bírom már ezt a show-t. Viktor nem megy. Ó, hogy csak tagoknak... Várjál! Viktor kus... Állj! Viktornál elérhetőek szoktak lenni megnézem a videóid tartalmak utólag, mert ugye, ahogy látom, nem. Sőt, egyik stream sem. Ó, bazd meg, Viktor. Most 400 forintot fizessek között, hogy megnézte a videómat, vagy nem? Na mindegy. Viktor! Ebben nem nézte meg? Enyémre is reagált annó. Mi? Mere? Igen. Fizessek elő? Ebben nem nézte meg, akkor jó. Akkor majd a következőben hátha. Meg az is fura egyébként. Oké, nem mint hogyha nagyon rá lennék úgymond szorulva erre. De... volt arról szó, hogy
kapunk játékkulcsokat, amiket kioszthatunk a nézők között, amit végül nem kaptunk. Most előre beválogatott. Oké. Meg mondta, hogy lehet, hogy ráfrissít arra a listájára, vagy micsodájára. De hát akkor ezek szerint nem. Nem mindegy. Most néztem meg. Lehet amúgy, meg volt nemrégiben egy ilyen key request cucc, sőt nem giveaway cucc, bocs, ahol valamilyen, tehát mondjuk itt 1, 2, 3, 4, 5 ember kaphatott valamilyen játékot, és ja. Tehát erre azért oda fogok figyelni, nem tudom, hogy mennyire fognak még itt nekünk játékokat osztogatni, meg stb. De azért ez egy tök menő cucc lenne, hogyha innen kaphatnék lehetőséget extrában. Szóval... amúgy, ja. Azért megkérdezem, mert alapból is úgy szeretem, hogy kíváncsi vagyok tényleg, hogy most nem mémből, nem faszkodásból, nem izéből, de hogy tetszett nektek egyébként ez a show? Ja, köszönöm szépen. Hát ha új kapom egyébként, akkor mindenképp. Szóval tényleg ezt most bármilyen mém nélkül komolyan érdekel, hogy mit gondoltak erről a showról. Ugye nagyjából elmondtam, hogy annak örülök, hogy az ilyen indie fejlesztőknek is azért van tér adva, hogy bemutathassák a játékaikat, és egy nagyobb közönség és közösség felé nyithassanak, potenciális fanokat szerezzenek, stb. Ez tök jó. És nem tudom, annyira régóta nem követem a pcgamer show-t, tehát szerintem talán a tavalyi volt, tehát a karácsonyi volt az első, amit ténylegesen megnéztem tőlük. Előtte nem igazán néztem, max belenéztem, de annyira nem adta. De ez a sok elviccelődés, meg időhúzás szerintem felesleges. Meg szerintem inkább gázabb, mint sem. Ténylegesen vicces. Valakinek biztos az egyébként, de nekem ez annyira nem adja személy szerint. Tudom, hogy is akkor mi a fasznak nézed meg, te köcsög? Mert érdekelnek az indie játékok. Röviden is, tömören. Ha nem lett volna ilyen geci hosszú, akkor jobban tetszett volna. Mert voltak gémek, amik tetszettek, csak nem tudom már, hogy már melyik show volt. Ezen vagy a másikat, yes. Nekem nem tetszett az, amit mondtál is, hogy minden játék ugyanaz kb. Persze értem én a dolgokat, de kicsit olyan a vibe, mintha minden első projektes embert itt beválogattak volna, mintha én most csinálnék egy copy-paste játékot, majd jelentkeznék ide, és be is válogatnának gondolkodás nélkül. Igen. A játékokat tekintve is, ez az teljes mértékben igaz. Way too many yapping, vagy yep. Jó az, hogy volt ökörködés, de picit sok volt, in my opinion. Túl sokáig tartott a kelletőnél, így van. Teljes mértékben egyet tudok elleni veletek egyébként. És nem baj, mert tényleg kell, hogy valamivel egyedibb legyen, mert hogyha most... De elég lenne, mert olyan kibaszott jó szeteket tudnak megépíteni, te láthatátok, hogy miket csináltak, meg hogy mekkora production volt ebben az egészben. Ha ugyanezt a kibaszott szép set designokat, meg a kreativitást nem ilyen elökörködöm, meg goofy, vészó viccek minden másodpercre lenne, akkor szerintem egy tök élvezhető és komolyan vehető showcase lenne. És tudom, hogy meg tudom érteni, az indie játékoknál nem tényleg, hogy mondom is, hogy nem biztos, hogy ez kell oda, hogy minél realisztikusabb, meg vagy minél komolyabb, meg mit tudom, mi legyen, hanem kicsit elviccelni, meg mit tudom én, de akkor az odaérő játékoknál. Tehát akkor mit tudom én, most pedig néhány cozy játékot bemutatunk, és akkor meg igen, szinte minden
mindenkinek a jelentkezését elfogadták. És nem tudom, hogy most ők jelentkeztek, ők kerestek fel developereket, meg publishereket, vagy a fejlesztők és kiadók keresték föl a pcgamert, mint magazint, de akkor is nagyon átgondolatlan volt ez most. Szerintem a legszomorúbb, hogy valakinek ezt meg kellett vágnia, és többször újra néznie. Igen. Amúgy igen. És tényleg nem lenne ez rossz, mert tényleg egyedi, de túlság, ez már sok, tehát lehetne ezt azért úgy visszafogottabban is csinálni. Egy picit. És akkor így nem lenne ennyire cringe. De lehet, hogy csak velem van a baj, vagy velünk van a baj, nem tudom. De azért meg hát egész sokan nézték az egész show-t, szóval megvan ennek a közössége, meg a közönsége. Hát ezek szerint nem feltétlen mi vagyunk azok. Amivel nincsen baj egyébként. Mert egyáltalán nincsen baj. De mondjuk valaki írta, hogy hell yeah, this showcase was so good, és nagyon ilyen hype emojik. Thank you so much for the opportunity to co-stream. There was some bangers, I enjoyed the showcase. That was another 17 wishlist. Jézusom. Skyler, I am the problem. Szóval... Jó. Hát mindegy, majd meglátjuk, hogy mi lesz így ilyen tekintetben ebben a formában a jövőben. Az biztos, hogy most egy darabig nem feltétlen lesz ilyen game show cucc, meg hasonló, hanem lehet játszani, meg lehet készülni a játékokra, meg játszásra. Hát most meg annyit, hogy meg tudunk nézni, hogy ugye nekem van egy sorozatom a Demopult, ha esetleg nem tudnátok ezt valamilyen oknál fogva. Reaction. Szóval kiveszem itt a szűrőket, hogy semmi ne legyen itt útban. Ezek az új is felkapott csak. Én nem ezt szoktam nézni, mikor válogatok, hanem az új megjelenéseket, ami a legfrissebbtől kezdve végig megy nagyon sokáig. Mondjuk itt ez már egyszer volt. Ez egy júli... Ez már... Mi? Ezek már itt voltak, pedig mi? Jó, még lehet, hogy lentebb lesznek az újabbak még. De hogy... Annyit amúgy meg szoktam magamnak engedni, hogy csak amik a kis képeken keresztül megy, azok alapján, vagy ezeken a kis videókon át megnézem, hogy tetszhet-e az adott stílus, és akkor úgy letöltögettem meg, stb. De azért így is rengeteg játékon kell végig menni majd, szóval don't drop the kép, hát biztos, hogy nem. Az elég szalomhoz van, nice. Én meg amúgy már így is kaptam pár játékot, amit majd max... a fresh ehhez is, na hát igen, ezt mondom, hogy amik most jelentek meg, azok is olyanok, hogy na. Tehát amúgy kaptam pár játékot, azt is megmutattam még itt. Ugye a kiindulva, amit említettem, van itt, ezt tovább mentem. Tehát itt van ez az IT specialist, meg az ilyesmi játékok, ezekből egyébként max egy sortot fogok csinálni. Mert ezek is olyan játékok egyébként, amikről úgy itt kell videót csinálnom, bár nem, mert ez demo játékok, szóval nem feltétlen kell, csak kaptam hozzáférést. Kéne egy demo putvágó stream, azt maximum ilyen izékében, max privátban, abban nem csinálnék egy ilyen, mivel annyira nem passzol a videójátékok közé az, hogy én vágok streamben. Summer Game Fest, Future Game Show, PC Game, igen. Amúgy nekem azért nem írtam fel a Summer Game Fest-es játékokat, mondjuk azt, ugye mondtam is a stream elején, hogy elkezdtem írni a scriptet egy videóhoz, amiben ezekben a game show-kban bemutatott játékokban fogok egy válogatást csinálni.
És most hirtelen nincsen előttem a Summer Game Festnek a kis kis nótjaim, amiket írtam, de nekem egyébként az Xbox event jobban tetszett. Csak lesz mi? Ja, igen. Mi? Amúgy ezek a show-k tényleg olyanok, hogy akik az előzőkben nem lett... Ja, igen. Ja, hát igen, vágom. Igen. Szóval, ja. Ezt hittem úgy egész sok tartalom mostanság. Csak győzem ezekkel a lépést tartani. Inkább most egy picit úgy érzem, hogy olyanokba vágom a fejszémet, ami amúgy egyedül kevés vagyok, de viszont úgy elvezem csinálni, meg tök jó ilyen kutató munkákat csinálni. És ezt most nem azért mondom, mert ez nem egy ilyen kiégés közeli állapotom, csak mondom egyébként simán, hogy egy picit túlvállaltam magam, de túl leszek rajta, meg lesz minden, amit úgy beterveztem. Lehet, hogy kicsivel később, meg kicsit több idő kell ezekhez. De minden, tehát lesznek itt tartalmak bőségesen. Az Xbox-et azért nem írtam, mert az igen, jogos, igen. Ja, amúgy igen, az teljesen jogos lista így amúgy partna. Igen. De, ja, amúgy ebből a pár napból, amik most így mentek game show szinten, azokból nekem az Xbox tetszett a legjobban. Azért is, mert ugye itt volt a legtöbb olyan játék, amit amúgy is ismerek, meg hát inkább csak ez. Meg hogy ténylegesen jó játékokat mutattak be. Dehogy is. Azért mondtam, Lac, hogy nem. És egy ilyen mindenes az Xbox. Igen, in-house cucc. Ja. Ja. Lac direkt csinálja egyébként. Tehát nem lettünk eléggé kiégetve ába. Nem. Még ő is állt az 2 lapáttal. Szeg. Jaj, de hogy is nem. Hát mindent úgy csinálok egyébként, ahogy energiám van, szóval, hogyha valamihez nincs kedvem, vagy energiám, azzal úgy se foglalkozok. Tehát úgy nem is jelentek be idézőjelben se semmit sem, nem mutatok meg úgymond nektek se olyan nagyon nagy mértékben semmit se, ami olyan, hogy úgy... Tehát itt volt ugye a macsinimázás, hogy kicsit animálgattam, az tök jó kikapcsolódás volt a cuccok mellett, de at the moment nem látom annak abból, hogy lesz bármi is. Most nem múlik még... Jaj, dehogy is, persze. Mikor elmondatomat. Mi a fasz? Na. Mindegy is. Tehát ez egy showcase volt most. Tetszett mindenkinek, gondolom. Meg hasonlók. A jövő hét folyamán nem tudom, hogy streamben fogunk-e találkozni. Lehet, hogy egy picit most így egy hétig legalább így szüneteltetem a streamelést. Kicsit ráfekszek a videós kontentekre. Aztán majd folytatjuk ugye a Minecraftot is majd. Meg és arra is készülhettek, hogy több ilyen, tehát a héten még valószínűleg lesz azért legalább 1 vagy 2 videó, legalábbis szeretnék. Ezekről a game show cuccokról, legalábbis short contentet is láthattok majd, meg stb. Viszont egyébként majd Discordon szeretnék tőletek kérdezni valamit, hogy szerintetek mindegy, aznak egy content idea lesz majd, és kíváncsi leszek a véleményetekre. És igazából ennyi. Hogy egy picit ilyen vérfrissítésileg gondolkozom valamin.
És tényleg csak a véleményetekre leszek kíváncsi, nem az, hogy hát ezt egy sima vélemény szeretnék kérni, hogy szerintetek jelenállás szerint csináljam-e majd ezt, vagy ne. Fú, micsoda. Szóval, köszönöm szépen, srácok, hogy itt voltatok. Ha még nem láttátok, akkor nézzétek meg a legutóbbi videót a Demopult szériából. Ezt most elmetettem. Nem! Szóval nézzétek meg, ha nem láttátok volna meg a Demopult legújabb részét. Nagyon van. Majd találkozunk a jövő héten. Szevasztok. Nem is nyomok ending screen-t, csak így lenyomom a picsába. Puff!